Sziasztok, üdvözöllek titeket! Ez itt a Szivar Mesék második évad 4. száma. Beszélgető partnerem a mai nap Horváth Gergely, Szivar sommelier, és majd remélem, hogy majd a Gerivel tudunk csinálni egy olyan műsort, amiben szinte az ő életútját vesszük végig. De a mai műsorunk az nem erről szól alapjába véve, hanem a szivarozásra, és a mai szivarozás az Arturo Fuente. Szóval köszöntelek, Geri, itt a műsorban. Szia Dani, sziasztok, köszönöm szépen a felkérést. Remélem, fogadtam el, és várom, hogy mi fog ebből igazából kikerekedni. Remélem, hogy ez nem áll meg itt magába, és így egyre többet fogunk, hogy így mondjam, közösen forgatni. Megpróbálok ebbe a székbe elülni, egy kicsit kicsúsztam, ezt majd bocsássátok meg nekem, hogy itt folyamatosan mozgolódni fogok. De természetesen Geri az most is a szivarokkal foglalkozik, a mostani életében is mondjuk így, hogy a szivarokkal foglalkozik. Régen, ha jól tudom, akkor Londonban voltál szivarsommelier, és most pedig egy privát szivarklubban itt per pillanat, itt a szivarklubban vagy a vezető. De ezt mondom, mindenképpen szeretnék egy olyan adást, amikor Geri teljesen kifejti az egészet. Kattintsatok az alábbi linkre. Kattintsatok ide kell kattintani. Szóval én hoztam egy mai remekep, és ezt, hogy fel tudjátok építeni ezt az egész műsort, alapjában véve úgy volt a műsor, hogy tegnap előtt szivaroztunk itt, vagy tegnap előtt szivaroztam itt, tegnap előtt, és feldobtam a Gerinek, mondom, mi lenne, hogyha most akkor már tényleg már régóta emlegetjük, hogy együtt fogunk forgatni, most már mi lenne, hogyha el is indulnánk ebbe a történetbe, és akkor elkezdtünk filózni, hogy mi legyen. Blind tasting, történelem, a történelmet már elkezdtem, a blind tasting az nálunk jönni fog, aztán lesz majd egy alapjába véve a szivarokról való megbeszélés, vagy hogy így mondjam, minden információnak az átadása, és ez a rész is az lesz, ugyanúgy, ahogy a Krisztófnál is volt Noellával, most Gerivel próbáljuk. A mai szivarunk az pedig nem más, mint az Arturo Fuente Rosado Magnum R52 nevezetű szivarja, amit igazából, hogy tudja a Geri is, nem Magyarországon vettem, hanem Amerikából hozottam, ami azt jelenti, hogy 2 hónapja hozták meg. Amit kell tudni a szivarról, természetesen a Arturo Fuenték csinálják, a Tabacalera Fuente y Cia csinálja, kézzel sorolt természetesen, a mérete az Robusto, Parajo, alapjából véve a formája, a szín az Colorado, illetve Sangrónak mondják, de inkább Colorado szín, ez egy egyedi, ez a Rosado Colorado igazából, ez egy egyedi, amit az Arturo Fuenték csináltak. A töltőlevél az dominikai longfiller, a kötőlevél az dominikai, és a borítólevél pedig ekvádori Sangro Habano, ha minden igaz, tehát a Habano az azt jelenti, hogy Kubából szállított magokat. Tehát én úgy tudom, bocsáss meg, hogy ez egy Fuente által igazából, hogy mondtam korábban, a tökére fejlesztett ez a Sangro levél, ami azt jelenti, hogy nem tápádó, tehát nem háló alatt igazából nőttek, hanem szabad ég alatt, ugye, de hát gondolom ez egy elég nagy kihívás volt számukra, mert ugye itt nem igazán nőnek olyan nagyra és vékonyra a levelek. Tehát ez... És azt tudtad, hogy 8-10 évig érlelik el? 8 évig érlelik a levelet, és azt is utána néztem, hogy ugye a priming, az azt jelenti, hogy melyik részéről igazából a növénynek, ez így a közép alsó részéből lett igazából a levelek, ilyen lower primingnak mondják. Igen, lower priming, ami azt jelenti, hogy alulról kezdik el alapjába véve is szedni a leveleket, viszont az az alsó és a középső leveleknek az összetételéből. Kíváncsian várom, hogy elméletileg Magyarországon kapható, úgyhogy remélem, hogy velünk fogtok szivarozni. Megint megpróbálom úgy leadni az adást, hogy alapjában véve nem vágom meg a műsort, azért, hogy akkor, amikor el tudjátok kezdeni a szivarozást, amikor mi meggyújtjuk a szivart, akkor ti is meg tudjátok, és velünk együtt tudjatok szivarozni. Magyarországon kapható 6300 forint körülbelül az ára per pillanat, Amerikában természetesen $9.30, és nemzetközi forgalomban is kapható, nem limitált, és majd természetesen hoztam Gerinek is, és magamnak is, csak még nem látta a Geri, mert én úgy érkeztem most már meg, hogy mindent kinyomtattam, és megint átestem a ló másik oldalára, 11 oldalt hoztam el nektek, körülbelül amiről így szerettem volna mesélni. Nekem van egy rövidebb verzió, Dániel, úgyhogy... Gerire fogunk hallgatni persze. Mindenképpen, amit még, hogyha tényleg nagyon érdekel titeket, akkor a Facebook oldalon fog, a Hungarian Cigar Aficionado Facebook oldalán fog az egész, hogy így mondjam, összegyűjtött anyagon megjelenni, illetve nagyon gondolkozom abban is, hogy már továbbfejlesztjük ezt a történetet.
de mindenképpen el kell mondani tényleg azt, hogy szeretnék veletek is teljességével megosztani. Egy dolgot el kell mondanunk mindenképpen, hogy a szivarok saját magam vásároltam, és az értékesítés is a saját kizárólagos érzéseimre, vagy értékelés is saját kizárólagos érzéseimre, tapasztalásomra alapoztam. Az érzékelésben és tapasztalásban való eltérések nem jogszerűek, nagyban függ az aficionado eddig tapasztalásától, érzelmi beállítottságától és a közben fogyasztott italok mienségétől és mennyiségétől is. Izgulok. Annyit azért elárulnék, Dani, neked, hogy készültem egy meglepetéssel, amit majd később fogok igazából megmutatni, illetve még annyit elmondanék a kedves nézőknek, illetve hallgatóknak, hogy én nem vagyok a Fuente márkának a szakértője. Én körülbelül szerintem életem során, hogyha azt mondom, hogyha 15-18 Fuente szivart eszem, akkor talán szerintem egy egészen pontosan fogalmazok. Én az első alkalom, amikor Fuente szivarral találkoztam, az még kint volt Londonban, amikor az egyik kedves vendégüktől kaptam ajándékba szerintem az egy, ha jól emlékszem, egy Churchill méretű, talán Opus X széria volt, akkor már 10 évig érlelődött a kis trezorjában, és nem igazán hallottam a márkáról, de ez az első alkalom, ami konkrétan láttam, és így nagyon kedves voltam, és egy barátomnak elosztogattam, természetesen több szálat elszívtam belőle, de nyilván az ízvilág az abban a pillanatban, amikor ugye csak is kizárólag kubai szivarokat kóstoltam, így elég furcsa volt, tehát, de most már természetesen megváltozott az ízlésem, illetve a véleményem. Én kb. Egy kicsit előtted vagyok, ilyen 50 szállal maximum, de én se vagyok egy Fuente rajongó. De tényleg szerintem lassan kezdjük is el az egészet, mert először is vegyük elő a szivart szerintem, és talán én úgy fogom felosztani most per pillanat a műsort, hogy Gerinek fogok igazából nagyon nagy szót adni a szivartörténelemben, megpróbálom én is, hogyha valamit tudok, mert általában is, hogyha tudjátok, hogy hogyan szoktunk együttműködni, úgyhogy a Geri elmondja általában a történetet, én meg a legvégén szoktam egy-két... Dani meg igazából kiegészít, igen, valóban. Geri, hogyha megengeded, akkor bal vagy jobb oldali, amelyik csukott szemmel kiválasztom, akkor legyen mondjuk így, neked a bal, nekem a jobb. Tökéletes. Igen, ez egy robusto. És valóban igazad volt ez a Colorado, ugye a nagyon nehéz, nem az, hogy nehéz, de ugye az árnyalatot igazából megkülönböztetni, tehát azt mondom, hogy ez a Robusto és a Maduro között van, vagy bocsánat, a Colorado és a Maduro között van félúton, de inkább ugye kicsit mivel ilyen vörösesebb, ezért ez egy Colorado-nak titulálnám, vagy inkább azt mondom, hogy ez egy Colorado borítólevél. Azt tudod, hogy jelent meg Sangro is belőle, és Rosado Sangro is. És tudod, hogy mi a kettő között a különbség? Nem. Ez az alsó fehér. Jó, hogy annyi csak az különbözteti meg a igen, gyűrűt. lefényképezem nektek így folyamatosan. Próbálok megint így beletenni a műsorba különböző részeket. Szóval alapjában véve, ami megváltoztatja, az a gyűrűnek a legalsó részén lévő fehér csík, ettől lesz egy Rosado Sangro, nem pedig egy sima Sangro. És mérete az elméletileg 52-es gyűrű méretű, ami azt jelenti, hogy 2,06 cm az átmérője, a hossza az 5 inch, tehát 127 mm, a telefonom 13 cm-nek. Az ugye az klasszikus Robusto hossz, ugye az pontosan 127 mm, igen. Bocsánat, 124, de akkor ez 127-es. A szivar humidorom az per pillanat 67%, azt érezzük is, hogy nincsen túl humidifiálva. Nem, de megpróbáltam így fogni. Mik az első tapasztalataid erről? Hogyha jól gondolom, hát nyilván az összes Fuentének a prezentálása szerintem mindig is makulátlan, tehát ugye a gyűrűnek a kidolgozottsága az mindig is fantasztikus volt, ahogy most is. És hogyha jól gondolom, akkor ugye, amit pont mondtam korábban, hogy mivel ezeket nem a tápádó alatt igazából termesztik ezeket, vagy nem az alatt nő ez a tipikus borító levél, illetve az azt adó dohánynövény, vagy dohány, ezért ugye kicsit talán vastagabb erezetekkel rendelkezik. Tehát, hogy az összes Fuente szivart, ha megnézitek, amelyik nem Sangron, tehát ugye ami rendesen a háló alatt igazából nő, vagy növekszik, annak mindig sokkal sejmesebb, sokkal vékonyabb, és illetve a textúrája sokkal azt mondom, hogy ilyen homogénebb. Én gondolom ezt nyilván annak köszönhető, hogy ez egy kvázi talán kicsit vastagabb levél lehet. Ugye ez az, amit Carlo Fuente dolgozott ki. Mondjuk el nézőknek, hogy nem tudják, hogy mit jelent az, hogy Sangro. Hát ugye ugye, hogyha klasszikus terminológiával élünk, akkor ugye van a shade grown fajta levél, ami például ugye a legtöbb, sőt, hát igazából a borítólevelek, a kötőlevelek általában tulajdonképpen a szabad ég alatt nőnek, ugye ott pontosan az a lényeg, hogy folyamatosan kapják a napsugarat.
ezáltal jól vastagabb lesznek a levelek, és igazából jobban koncentrálódnak benne az ízek. Ezzel szemben, hogyha egy shade grow levélről beszélünk, a legtöbb esetben ugye a borítóleveleket, Kubában kizárólag szerintem ezzel a technikával dolgoznak, hogy ezt a metódust használják. Ugye ennek pont az lényeg, hogy megszűri a napsugarakat, és tulajdonképpen így egy ilyen szűrt fényt kap a növény, ami arra készleti a dohány, maga a dohánynövényt, vagy hát palántát, vagy hát abban az éppen a növésben lévő növényt, hogy mivel egyre több napsugarat kell, tehát mivel korlátozott a napsugárzás, vagy a sugárzás, amit kap, ezért jóval nagyobbra kell növeszteni a leveleit, ezáltal elvékonyodnak a levelek, és ugye ez később tökéletesen megfelel arra, hogy borító leveleket. Hát ez tulajdonképpen egy ilyen műanyag háló, ami nagyon-nagyon sűrű szövésű, tehát tulajdonképpen egy teljesen mértékben szűrt fény kap a növény. Régen viszont, ha jól tudom, akkor amit az előbb is mondtam, ilyen gézlapok voltak. Abszolút, igen. Hát ugye nyilván akkor még nem állt rendelkezésükre, meg az ugye még nagyon nagy különbség, amikor kint voltunk, vagy az nagyon meghökkentő volt, amikor kint voltunk Kubában. És a Hoyo de Monterrey-nek voltunk az egyik ültetvényen, és pont azon az ültetvényen, hogy azt jártuk be, ahol a borítóleveleket igazából termesztették. És az egy dolog, hogy szűrt fényben tulajdonképpen növekednek a növények, de hogy annyira meleg volt ott benne, szerintem volt benne talán nem tudom 50 fok, és ugye hatalmas páratartalom, tehát ez természetesen ezek az ideális körülmények ahhoz, hogy nagyon-nagyon jó minőségű, kellően vékony és nagyon vékony erezettel rendelkező borítóleveleket alkosson meg a farmer. Ha ránézünk a szivarra, én gyorsan így még elmondom a külső jegyeket, ha ránézünk a szivarra, tényleg ez a rozádó szerint ilyen vöröses-barna barna szín az, ami lejön. Én nem mondanám olajosnak, inkább mondanám azt, hogy eltűnt olajos talán. De hogyha megnézed, nagyon sejmes egyébként a tapintása, tehát annak ellenére, hogy kicsit ugye vastagabb az erek benne, de a tapintás az nagyon sejmes, nem olajos egyáltalán, ahogy mondod, inkább ilyen sejmes, bársonyos. Egy kicsit, mint hogyha úgy éreznék, mint hogy régen olajos volt, de most már nem. Lehetséges, de az illat az nagyon finom. A capnek a kidolgozása egy kicsit nekem kemény, tehát ami azt jelenti, hogy fogazott, vagy fogas, mondjuk így. Igen. A gyűrű az pedig alapjában véve arany, fekete és a vörös színekkel van felfestve. Nagyon szép gyakorlatilag a gyűrű rajta, hogyha megnézzük, akkor jobboldali lehántású, tehát azt mindig úgy szoktuk megnézni, hogy a lábat azt felül tartjuk, és a felénk lévő rész az jobbról balra, vagy balról jobbra, ez balról jobbra van, mint általában a legtöbb szivarnak. Középen a Fuente logója van, alatta az van, hogy Rosado Gran Reserva, így félkörbe, fölül Arturo Fuente, itt a régi Fuentére utalnak, alul pedig bal oldalt és jobb oldalt egy Hand, illetve Made nevezetű mondjuk így, hogy felirat van, és bal oldalt is, illetve jobb oldalt is 3-3 vagy 2-2 pénzszerű, vagy emblémaszerű. Hát ezek inkább ilyen kis emblémák, igen, valóban. Az egyik a nap, a másik Arturo Fuente szerintem. Van talán egy hajó, gondolom nyilván az utazásra. Jobb oldali a hajó, igen. Az elméletileg, ha jól tudom, az a vagy a kubai gyökereket szimbolizálja. Igen, Kubába való érkezésük, vagy a kubai gyökereket, illetve jobb oldalt még, hát ebből nem készültem, úgyhogy most megfogtatok szerintem, de... Nagyon érdekes. Hát igen, a részletek, ugye ez mindig fontos, meg gondolom, hogy a Rosado, Grand Reserva, ugye amit meséltél, vagy említették korábban, hogy ez 8-10 évig érlelik a borítólevelet, nyilván ezt teszi, vagy ezt jelenti nincs megszabva az, hogy hány évig érlelik, de úgy mondták, hogy 8 és 10 év közötti a levélnek a per pillanatnyi felhasználása, tehát ebbe az intervallumba kell bele tartozni. Szerintem kezdjük megvágni, és nézzük meg egy hideg kóstolást. Per pillanat én egyenes vágóval fogom vágni. Geri szintén, ahogy látom. Szinte csak is kizárólag sima guillotine. Vizet fogunk hozzáinni, van még egy meglepetés ital, amit fogunk, illetve én még kávét hoztam, ami már szerintem kihűlt, viszont ez most cukros kávé. Nézzük. Én nem vágom, én kepet szedek le. Akkor ugyanúgy csináljuk, Dani. Ez tök szuper. Igen, igazából ezt a módszert javaslom minden, úgymond szivarokkal ismerkedő. A capnek a levágása az általában késsel történik, én elhagytam a késemet, persze. Szóval a capnek a levágása általában... Késsel egyszerű, igen. Az késsel történik, vagy hogyha van egy egyenes vágótok, akkor azt úgy kell csinálni, hogy rárakjátok a szivart, enyhén megnyomjátok, és elkezditek a szivart benne forgatni, vagy a vágót benne forgatni, az szépen 2-3 kör alatt levágja a capnek a sapkáját, mondjuk, vagy capet, sapka ugyanaz,
Szóval levágja a fejnek a borítóját, a kepet, és az leesik, le tudjátok szedni. Annyi, hogy ilyenkor egy kicsit mondjuk azt, hogy fás érzés, és lesznek benne olyan részek, hogyha nem vágtál le, amik még így hullanak belőle, amiket megsértett, azokat a leveleket, amiket megsértett, annak a pernyéi vannak, és itt fogod érezni ezt legjobban, tehát itt abszolútban véve nem vágsz bele a szivarnak a testébe, ami az egyik legfontosabb dolog szerintem, én mindig is azt mondtam, hogy én így szeretem nyitni. Hideg kóstolás, Geri. Figyelj, ez mondom, utolsó talán Fuentémet, ha jól emlékszem, kb. Egy éve szívtam, vagy hát ugye akkor élveztem utoljára. Ez egy cédrus. Abszolút cédrusos, kicsit bőrös, amit szerintem igazából minden szivarra jellemző, azt nem mondanám, hogy... Nekem ez nagyon cédrusos, tehát ez most én jobban cédrusosnak érzem, mint az eddigi szivarokat. Nem igazából nekem, ami egyből feltűnt, de ezt már mikor csak így próbáltam így megszagolni a szivart, akkor is valószínűleg ez a borítólevél miatt van, vagy illetve azért, mert ezt 8 évig érlelték, tehát én azért nagyon sok vintage szivart elszívtam, illetve sok vintage szivart kóstoltunk már, és ennek kicsit ilyen vintage íze van, de nagyon érdekes, pedig azt nem mondtad, hogy friss a szivar 2 hónapot de én frissen vásároltam, de hogy ők mikor vásárolták... Ezt nem lehet tudni, de egyébként ez szinte biztos vagyok benne, hogy ez nem friss szivar, tehát jóval öregebb lett. Ugye azt már elmondtuk, vagy elmondtad nagyon többször is, meg itt beszélgettünk a srácokkal arról, hogy a nem kubai szivarokat, azokat jóval tovább érlelik, mint a kubai szivarokat. Ugye a kubai szivar, mikor elültetik a magot, utána kb. Egy 2-2,5 év múlva már szivar lesz belőle. Ezzel szemben ugye az új világ, ez egy rossz igazából megfogalmazás, igazából minden olyan országban, ami nem Kuba, Nicaragua. Én az előző adásomban azt mondtam, hogy a New nem, ezt próbálom igen, így megkerültettem magam, hogy ne használjam ezt a kifejezést, tehát igazából nem Kubában készülő szivarok esetében az érlelési idő ez jóval hosszabb, tehát 3, 4, 5, 6 alkalmasintleg 10 év, de ugye ez nyilván azért van, mert ők mindig csak is kizárólag olyan szivarokat raknak a polcra, illetve a dobozba, ami tökéletes állapotban van a kubai szivarokról. Nem minden kubai szivarról mondható ez a kellemes illatom, kíváncsi vagyok, hogy mit fog nyújtani. De egyébként így a szivarnak, tehát ha megnézem, így ugye kellően, tehát nagyon jó állapotban a szivardani, kellően rugalmas, érzésre tökéletesen van töltve. Hát egy Fuente, persze, ez egy Fuente, tehát nem hiszem, hogy... Nézzük, hogy működik az öngyújtón. Na, akkor hoztam most. Ez a gyújtás is egy nagyon fontos mozzanat, illetve ugye nyilván itt az elején már nagyon könnyen el lehet mondani. Én általában szúrólágot szoktam használni, holott az első, nem tudom, 10 öngyújtom az egytől egyig tehát soft flame-es volt, tehát ilyen klasszikus igazából öngyújtó, aztán ugye London az elég szeles város, és... Hol van? Londonban. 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 Londonban? Igen, Londonban. Nem ismerős? Sült hal Tom Jones délutáni tea, rossz kaja, még rosszabb idő, kibaszott Mary Poppins, London! Hát nem tudom, jó pár év után meggyőztem magam, addig nem tartottam elegánsnak a szúrólánk használatát, és akkor Londonban ugye sokszor képtelen voltam meggyújtani a szivaromat, mert annyira szeles volt az idő, és akkor egyszer így rájöttem igazából arra, hogy egy szúrólánk sokkal praktikusabb, és azóta is igazából szúrom. Most ez természetesen készültem a nagy becsben tartott öngyújtómmal, elhoztam, de amúgy szúrólángos öngyújtót szoktam használni. Meg a másik véglet vagyok. Talán 2 szórólángosom van otthon. Sikerült egy búlájt. Nézzük. Indítok egy órát, mert van egy tesztünk is, Geri, azt nem tudom, te tudtad-e? Mire gondolni? Szóval ezt teszteljük is, ezt a szivart. A mai teszt... Ja, hogy tudom, igen, tehát van felállítottál egyfajta igazából tesztelési metódus, akkor az alapján, aha. Hát amit az elején így nyilván észrevettem, gondolom te is észrevetted, hogy a szivarnak igazából
a drója, erre nem tudom, hogy erre talán nincs megfelelő magyar igazából kifejezés, de hogy az tökéletes. Szelelés. Hát szelelés, igen. Az tökéletes, nagyon könnyen szívható, de van egy ilyen nagyon enyhe ellenállás, amit nagyon kedvelek. Én nem kedvelem azokat a szűrokat, amelyek nagyon lazára vannak, jól, de lazára vannak sodorva. Még azt mondja, kicsit szenvedni kell az élvezetért. Tehát. Krém, cédrus megmaradt, egy kis bőr. Nagyon krémes, ez egy krémes szivár. Talán egy kis cappuccino a krém miatt, enyhe kávé. Csokoládét én most annyira, talán egy tej csokoládét éreznék, de azt inkább lehet, hogy hülyeséget mondok. Ugye megnéztem egyébként az Arturo Fuentének így a honlapját, és természetesen utána néztem, hogy tulajdonképpen hogy képzelték el, vagy milyen elképzelés vezetett ennek a szivarnak igazából megalkotásához. És ugye klasszikus azt írja, de ugye ez annyira szubjektív, hogy nehéz mindig ugyanazokat a jegyeket felelni a szivarban, ez nagyon-nagyon sok mindentől függ, és többször elmondtad, Dani, mert lelki állapot, a pH érték akár a szánkban, tehát az, hogy éppen nem tudom, milyen idő van, hideg, meleg, nagyon sok mindent tudja befolyásolni, de mindig azt mondom, hogy ugye megint egy nagyon kedves Londonban élő katari kedves úriembernek a szavait próbálom felidézni, amikor ő Mr. Ali bin Ali, aki folyamatosan felső, tehát tényleg a legexkluzívabb kubai szivarokat kedvelte, és egyszer beszélgettünk erről a nagyon-nagyon pontos, részletes tulajdonképpen aroma profil leírásáról, és akkor Mr. Bin Ali nekem azt mondta, hogy Greg, azt mondja, figyelj, túl sokat beszéltek, engem csak egy dolog érdekel, jó vagy nem. Teljes mértékben igaza van, mondjuk nyilván én már ugye nem azt mondom, hogy átestem a ló túloldalára, de azért sok bort kóstoltam, ugye tehát ilyen engem mindig is érdekelt ugye a gasztronómia, tehát igazából a borkultúra, stb. És pontosan azért már ugye nyilván szerintem ez kell ahhoz, hogy ezeket a jegyeket érez az ember, de amit akartam igazából mondani, most kicsit őre eresztettem. Szerintem a nézőink megszokták, hogy én amikor elkezdek egy irányba menni, és kb. 3 perc múlva veszem észre, hogy a harmadik útlábon. Ja, de nem, most igen, behúzom a kéziféket, meghúzom a gyertyát, csak annyit szerettem volna mondani, hogy ugye ez egy tipikusan ilyen, azt mondom, hogy nagyon jó kibalanszírozott szivar a leírás szerint, amiben ugye fel lehet fedezni klasszikus, nem tudom, kicsit ilyen bőrös talán ilyen mogyoros jegyeket, emellett ugye rendelkezik, tehát tartalmaz igazából édességeket, illetve fog később édességeket is hozni. Én erre várok meg, hogy ilyen édes fűszereket fog majd. Hogyha kifújod, tehát hogyha egy normális, ugye? Marcipán. Ez annyira marcipános. És tudod mi az érdekes benne, és ez valóban ez így van. Én nagyon elég gyakran érzek szivarokba, de és ezt most is érzem, az elején az első pár pöffentésnél még nem éreztem, hogy egy ilyen nagyon erős, ilyen citrusos, de azt mondom, hogy egy kicsit ilyen sós, citrusos. A sós azt érzem én. Nagyon érdekes, nagyon enyhe, és ezt nagyon-nagyon kedvelem a szivarokban, amikor enyhén sós a szivar. És először, amikor ezt így megéreztem, azt hittem, hogy ez abszolút lehetetlen, tehát hogy ez ilyen nincs, meg mitől lenne benne só, de természetesen ez egy létező dolog. Tehát nagyon jó a hamu. Nem csak az én fejemben létezik. Nagyon szép a hamu, amit képzett. Nekem ez a marcipán íz, ez szinte tökéletesen érződik. Cédrus bőr szintén, egy enyhe cappuccino. Most már megjött az a csokoládéinta 1,5 centinél körülbelül. Megjött a 1,5, és talán lehet, hogy én még megbátorkoznék, bár én allergiás vagyok rá, megbátorkodnék egy kis mézzel is. És van egy édes az, amikor teljesen kimegy, és ami benn marad a számba, az ugye én ezt megfigyeltem már korábban, és ezt többször hangoztattam, hogy a szivaroknál, amikor szívon szivart, hogyha nagyon-nagyon, tehát hogyha tényleg ilyen szinte lehelet, tehát fújod a szivart, nem is szívod, hanem amikor nagyon-nagyon pindurka, slukkonként próbálsz így előre haladni, vagy haladni a szivarral, akkor mindig érzel édességeket. Ugye, hogyha erősebben megszívod a szivar, akkor ugye jobban felmelegedik a dohány, több íz igazából szerintem így oldódik ki magából a keverékből, vagy szabadul fel, és ezáltal jóval fűszeresebb, nyilván ettől erősebb is lesz a szivar.
De ez egy nagyon kellemes meglepetés, nem beszélve arról, hogy ez nem egy klasszikus dominikai, ilyen kis ilyen reggeli szivar, tudod, amit így igazából el tudsz ívni bármikor, ez egy ilyen, ez egy ilyen médium, legalább médium. Az erőssége 80%-a, azt írták, kb. 70-80%. Ezt majd a végén kielemezzük, hogy nekünk ez hogy volt. Amit még elfelejtettem mindenképpen mondani, hogy akkor, amikor megjelent a szivar, az 2000, ha minden igaz, lehet, hogy ezzel most megfogsz. Azt tudom, hogy európai forgalomban 2010 2000-es években. 2000-es években, nagyon szép munka. Szép munka. Szóval akkor, amikor megjelent, akkor Európában 2010, ezt lehet, hogy lesnem kell, mert azt direkt megkerestem, 2010. szeptember 24-én jelent meg az európai forgalomba, és 4 fajta méretben jelent meg, 52, 54, 56 és 58, illetve a Super 60, ha minden igaz. Volt egy ilyen plusz, amit később adtak ki. Az 52-es az, amit most szívunk, az a Robusto, aztán jött az 54-es, az egy Toro, az 6 és 1/4-es, hogyha jól tudom, igen, 54-es, a Gordo az 5-5-8-ados és 56-os gyűrűmérettel, a Torpedo pedig 5 és 1/4-szer 58-as gyűrűmérettel, hogyha ez így nagyjából el tudjátok képzelni. Egyik sem lehet azt mondani, hogy egy ilyen atom óriás Churchill méretű. Nem is vagyok ezeknek a méreteknek a legnagyobb, nem tudom, elkötelezett, nem tudom, híve. Tehát például, hogy ilyen kóstolásnál is ugye a hivatalos kóstolók, illetve amikor tesztelnek egy szivart, vagy mondjuk megalkotnak egy új blendet, akkor is általában ilyen Robusto vagy Toro méretben szokták igazából elkészíteni, mielőtt tesztelik. Ugye azt mondják, hogy ebben a formátumban igazából adja ki a javát az aktuális blendben. Mondjuk egy Bolivar Gold Edition azért. Jaj, Bolivar, igen. Persze, nem azt mondom, tehát, vagy egy Double Corona, ami nem is tudom, mikor szívtam utoljára, ami tényleg az egy álomszivar, de ugye nyilván az sem. Meg ugye ez a másik, hogy a szivaroknak ugye a méretének a kiválasztása azért így, mindig azt mondom, hogy ezek azért mégis kézzel készített szivarok, tehát ez valaki valamikor összerakta, ugye valamikor elültették a magot, nem tudom, tehát igazából egy naponta 20 órát kint töltöttek igazából a termőföldön, tehát így foglalkoztak a növényel, amit most mi éppen a kezünkbe fogunk és szívunk, és azért ezt én mindig is nagyon nagyra értékeltem. Minimum elméletre. Ennek alapon megemelném most így előttük, és hálámat fejezném ki. Viszont ugye a méret az, tehát most ez egy tökéletes méret, Dani, te is lassan szivarozol, én is lassan szivarozok, és ugye ez nekünk körülbelül egy ilyen, azt mondom, hogy én egy Robusto méretet, ezt körülbelül 1 óráig szoktam igazából élvezni, hogyha valamikor másfél óra, tehát beleszaladtam már nagyon sokszor másfél órába is. Ha nagyon rossz a szivar, azt észreveszem, az más, de hogyha egy jó szivar, akkor van úgy, hogy nem tudok a kis kevéségemnek, hiúságomnak ellent mondani, és ilyen 45 perc alatt ledzsalom. Tehát olyan szinten szívom, hogy így folyamatosan így... Van olyan is, persze. És persze, utána persze. újra akarom gyújtani. Például ez a szivar, hogyha én ezt már szívtam ezelőtt 3 ilyen szivart, ugyanebből a vásárlásomból, és szívtam ezt magyarországi vásárlásból is. Hozzá tudom tenni, hogy amikor megvettem, akkor én is úgy gondoltam, amit a Máriáék elmondtak nekem, hogy ezt hoztam, de igazából ő felvásárolt egy régi úriembernek a szivarkészletét, és azért adta el nekem, mert ő meg költözött ki, de ezt elmondtam szerintem az egyik műsorban is, és ez is annak a felvásárlásnak az eredménye, de ez biztos, hogy nem mai szivar. Ez bármilyet rámerem tenni, hogy ez egy minimum 5-6 éves szivar, de még a többet is megmerném kockáztatni. Biztos, hogy nem friss, tehát ez érezhetően nem friss, ennek már van egy ilyen kis ilyen, azt mondom, hogy egy ilyen vintage beütése. És lehet, hogy ti nem látjátok, de az én szivarom az kicsit félreég. Na ez amivel én ennek nem szoktam nagy jelentőséget tulajdonítani, ugyanis ugye a légkondicionáló itt van tőlem balra, itt felettem. És ugye azt megfigyeltem, hogyha megnézed, Dani, hogy igazából amikor szívom a szivart és egy légkondicionált helyiségben, például amikor a légkondi mellett alatt ülök, akkor ugye amikor extra oxigént igazából ad az égéshez, tehát ugye amikor konkrétan egyik oldalamra fúj a légkond, illetve odafújja a hideg levegőt, akkor szokott félreégni. Van olyan szivar, amikor valaki megválik, korrigálja magát, én ilyenkor csak előveszem az öngyújtómat, és várj, Dani, ez szúrólángos? Az, köszönöm szépen, ezt kölcsönveszem, és én megszoktam csak így simán kicsit így. Én szoktam korrigálni, tehát én nem szoktam így arra várni, hogy... Én mindig várok arra, hogy kihozza magát, én másik véget vagyok. Remény meg a hegylakó hal meg utoljára, ezt ne felejtsük el. Szóval Geri, eljutottunk a te kis
részlethez, mondjuk így, hogy kezdjük. Na, Arturo Fuente. Fuente. Hozzáteszem, hogy pár nappal ezelőtt a Padron szivarmárkáról tartottam egy kis előadást itt a kedves barátaimnak. Nagyon-nagyon érdekes adatokat, illetve érdekességeket tudtunk meg magáról a szivarmárkáról. Ugye a párhuzam az annyi, hogy ők is tulajdonképpen, tehát ugyanúgy a Fuente család, ők is igazából Kubából emigráltak ők. Hát az a különbség ugye, hogy Little Havanában emigráltak a Padronék, de egyébként a Fuente család, illetve Arturo Fuente, ő 14 évesen, 87-ben született, 14 évesen, tehát tínédzser volt, amikor igazából Tampának igazából az Ibor város kerületében tulajdonképpen költözött. Szivar történelemben beszéltem erről a városrészről. Ezt majd mindenképpen... Ez is egy nagyon fontos igazából kis kerület ugye a azt tudod, hogy honnan jöttek Kubából? G betűs. Guinnessből, igen. És ugye 14 évesen érkezett meg, 1912-ben járunk. 1901, 14 évesen. És 1902 és 12-ben igazából nyitották meg, vagy nyitotta meg igazából a Szivagyet, tehát 20 pár évesen, tehát még szinte serdülőkorban volt. És ugye volt egy hatalmas nagy katasztrófa, ha jól emlékszem, akkor 24-ben ugye leégett a gyár. Annyi van, hogy 12-ben a márkát alapították meg. 12-ben a márkát alapították meg, a gyárat. 24-ben vették meg a gyárat évelején, és évvégére porrá égett. Évvégén rongyá égett teljesen. Majd egy kicsit, hogyha lehet spoilerezni. Danikám, iszom szavai, tudod. Egy kicsit, hogyha lehet spoilerezni, eddig 8-szor égett le a gyár. 8-szor égett, ugye, tehát ugye rengeteg katasztrófa sújtotta a Fuente szivarmárkát, egyébként ez ugyanúgy elmondtad a Padron, és szerintem ennek köszönhető az, meg a kitartásnak köszönhető, hogy a mai napig is talán a Fuente meg a Padron, ez a két olyan exkluzív szivarmárka, amelyeket igazából azt mondom, hogy a legnagyobb becsben tartják a szivarkedvelők. És ha jól tudom, akkor ugye Arturo Fuente pontosan azért, hogy valamilyen szinten enyhítse a kárt, ezért egy helyi tulajdonképpen cégnél vállalt munkát, és tulajdonképpen, jól emlékszem, kb. 20-22 évig dolgozott ott, hogy annyi tőkét összegyűjtsen, hogy 46-ban újra tudják indítani a gyártást, mert addig igazából nem léteztek, nem gyártották a Fuente szivarokat. Elméletileg én most keresem, mert én megnéztem egy pár interjút, és abból is így jegyzeteltem ki. És volt egy olyan rész benne, hogy elmondták, de azt lehet, hogy megtalálom majd közben, majd mindjárt átnézem, hogy akkor, amikor leégett a gyár, akkor Carlitos-tól kérdezték meg, ebben majd mindig fogom keverni őket, meg Carlos Senior Junior, tehát hogyha esetleg pontatlanságot értek felfedezni, az nem a véletlen művel. Nem, tudatosan keverjük a Junior, Carlos. Amint megszületik az új... A Fuenték. Amint megszületik egy fiatal, akkor a sima senior lesz. Igen, aztán vagy nem, a Junior, az junior sima lesz. Volt Junior, Senior. És nem írták ki soha, hogy Arturóról vagy Carlitóról, vagy Carlónak a vonaláról beszélnek. A hallgatóra, vagy a szolgasorra bízták, hogy ki kicsit. Én úgy vakartam a fejemet, amikor ezt olvastam. Ez nem egy, igen, ez egy... Szóval amit el akartam mondani, az az, hogy amikor leégett a gyár, akkor megkérdezték Carlitótól, hogy mi volt a hiba, miért csak 22 év múlva kezdték el újra szivarokat gyártani. És ezt nem tudom, Dani, ez miért? Azt mondták, hogy azért, mert mindent arra terveztek, hogy abban a pillanatban ők felduzzasztják az egész, hogy így mondjam, hátteret, a növényeket, mindent. Tehát onnan amikor már kész van minden, igen, akkor indítják újra. Tehát gyárban akarták minél nagyobb területet, vagy minél nagyobb mennyiséget akartak felhalmozni, és jött a tűz, és konkrétan ebbe buktak bele, hogy nem. És akkor, amikor majd megint spoilerezek, akkor, amikor később nyitották meg, akkor már 3 gyárral dolgoztak, sőt, amikor azt hiszem 79-ben, amikor már volt a... Nicaraguában a gyár, ugye, ami ez is nagyon érdekes, ez is egy nagyon érdekes történet. Menjünk sorrendben. Igen, de spoilerezel, amit a végén is csöndbe fogok ülni. Szerintem csak szivarozok egy magammal, igen. Na szóval ugye, amit
22-ben leégett a gyár, vagy bocsánat, 24-ben leégett a gyár, és 22 év kellett ahhoz, hogy újra tudják indítani a gyártást. Tehát hozzáteszem, abban az időben ugye ez kvázi egy ilyen exkluzív szivarmárka volt csak Floridában, tehát ott értékesítették a szivarmárkáját, nagyon-nagyon közkedvelt volt, de ami a legfontosabb, és ugye ez több márkáról is elmondható, tehát vannak olyan márkák, amelyek igazából azt mondom, hogy Kubában születtek meg, ez pont nem olyan, de hogy Kubában születtek meg, és később áthelyezték a termelést vagy a gyártást Dominikai Köztársaságba, Nicaraguába, Hondurasra, és ugye az Arturo Fuenték abban az időben még nagyon könnyen le lehetett szerezni kiváló minőségű kubai leveleket, ugye akkor még az embargó nem létezett. És akkor ugye, tehát azt mondom, hogy ez nyilván 62-ben kezdődött, most megint kicsit előbb spoilerezek. 59 volt az, amikor 52-59, ugye, és ugye állítólag azt mondják, hogy akkor már Carlos Fuente, nem, az még talán Arturo volt, aki elment Kubába, és ott megtudta, hogy embargó alá fogják vonni igazából Carlo? Senior vagy Junior? Nem, az a Carlo volt, az Arturónak a fő Arturónak a fia. Carlos. Tegnap találkoztunk vele. Carlos megtudta, hogy az amerikai Egyesült Államok igazából gazdasági embargó alá fogja vonni a szigetet. 62-ben, igen, és ugye ő meglépte azt, amit igazából, ugyanis legtöbben arra számítottak, hogy az embargó ez pár hónap után véget ér. Ugye Nicaraguában 85-től 90-ig tartott az embargó, 5 év, az Egyesült Államok, tehát Kuba esetében ez a mai napig igazából 62. létezik. január 1 óta van. Igen, akkor írta alá ugye. És az, hogy ami érdekes, hogy ugye Carlos Fuente nek módjában állt, illetve hatalmas nagy mennyiségű kubai szivar, tehát dohánylevelet tudott vásárolni, ami körülbelül 3 évre volt elegendő, és mivel a többiek azzal arra gondoltak, illetve azt vetítették előre, hogy az embargónak nem tudom, pár hónap múlva véget ér, ők nem raktároztak be kubai levelekből, és ezért ugye a Fuente tulajdonképpen család, illetve a Fuente szivarmárka még éveken keresztül tudott kubai dohányból készíteni kiváló minőségű szivarokat, majd amikor tulajdonképpen ennek a 3 év letelt, 3 év után már ugye nem állt rendelkezésükre kubai dohány, és illetve az embargó miatt nem is tudták beszerezni, ezért ugye azt, hogy jól tudom, akkor talán Costa Rica, Mexikó, Honduras és Nicaragua felé kezdték el kacsingatni, hogy onnan próbáljanak meg jobb minőséget. Puerto Rico, Mexikó. Nem, a Mexikó az már a második volt. Az második volt? Igen, de mindjárt megmondom neked, de ez egy későbbi. Az Puerto Rico és... De jó, hogy nem fogom megtalálni persze, amikor akarom. Amit akartam mondani, de hogyha megtalálok, kérlek, mert egészíts ki, hogy ugye nem... Puerto Rico és Mexikó igazad igen, volt. Később jött Nicaragua és igen, Dominika. És Dominika, de ugye az volt a probléma, hogy ugye mindig is próbálták ezt a kubai tulajdonképpen ízvilágot újra, nem is definiálni, nyilván újra definiálni, ezzel azt értem, hogy újra összeállítani, megkomponálni nem kubai levelekből, csak ugye nem voltak megelégedve a gyártás minőséget. Azok a szivarok, amiket mondjuk Mexikóban, tehát kvázi ilyen prototípusokat, mexikói szivarok, Mexikóban készült szivaroknak a minőségével nem voltak megelégedve, és ugye ez volt, amikor tulajdonképpen valamikor talán a 70-es években, az már a 72-79. áttelepítették a gyártást ugye Nicaraguába, először úgy Estelibe volt, természetesen. Akkor, amikor... Finoman szivarolni. Nagyon. Akkor, amikor megtörtént az, hogy bekövetkezett az embargó teljességében 62. január 1-én, akkor tudod-e azt, hogy minek volt tekintető az, hogy ő még továbbra is tudott, nem a 3 év felhalmozásnak köszönhetően, hanem azon felül, hogy minek köszönhető az, hogy nem lett hirtelen neki az, hogy lett egy krach. Hát most próbálom így, nyilván erre most nem tudok válaszolni, próbálom így összerakni a választ, hogy minek köszönhető az, hogy miután kifogytak a kubai levelekből, nem omlott össze igazából a gyártás, vagy mire? Ezt mondta szó szerint. Amikor az emberek megkérdezték tőlem, van-e kubai dohány, nemet mondtam. De soha nem hirdettem, nem követtem el olyan jövőt, mint a többi gyártó, nem voltam hajlandó azt mondani egy tárgyaláson, egy beszélgetésnél,
hogy már azzal kezdjem, hogy nincs kubai dohányom. Tehát ő nem reklámozta ezt. Nem reklámozta, még a többiek elkezdték mondani, hogy nincs kubai dohányuk, innentől kezdve, hogy a nincs kubai dohány, onnantól kezdve nem is vásárolt, mert abban az időben a legnagyobb probléma, hogy mindenki márka és eredethű. Mindenki ragaszkodott. Mindenki márkahű és eredethű volt, és mindig akartak. És másik probléma itt az volt, mondhatni csapásnak is a 60-as években, 62-től, hogy 1926 után, ugyebár 1920-ban jelent meg a cigaretta, és vagy a kézelsodrás és a cigaretta is, és onnantól kezdve a szivarok elkezdték elveszíteni a hatalmukat, elkezdték elveszíteni azt a hatalmas termelési potenciált, amit a szivar történelemben is mondtam, hogyha egy résszel visszanéztek, akkor abba elmondom és levezetem az egészet. Gyakorlatilag a legnagyobb probléma az volt, hogy elkezdett a cigaretta erősödni, elkezdett a gépi sodrás erősödni, és csak Iborban volt, ahol kézzel csinálták a szivarokat, sehol már Amerikában, előtte több mint 50 000 gyár volt Amerikában. Nagyon fontos nagyon fontos még azt elmondani, hogy 62-re, mikor megtörtént az embargó, akkor Amerikában olyan szinten mélyen volt a szivarozásnak a mértéke, hogy az a kis Ybor City, ahol 200 darab gyár volt még 20 valamikor, és akkor, amikor 200, és tegyük meg, hogy abból 12 van még meg, és abból megvették Fuenték 2012-ben az egyiket, amit az apja nagyon szeretett volna megvenni, és pont a 100 éves évfordulónál az volt a idézőjebb a családnak, a Carlitosnak az volt, majd ezt javítsátok ki. Szóval Carlitos... Senior Fuente. Segítek, azért vagyok itt. Az volt a meglepetése, hogy megvette azt a gyárat, amit a dédapja nagyon-nagyon szeretett volna megvenni. És ez rájtott emléket igazából. Így van, és mindenképpen kell látnotok azt, hogy 62 miért is probléma. Addigra már kialakult a cigarettának a hatalmas reklámja. Már reklámozták, mindenhol lehetett cigarettázni, szivarozni, de a szivart nem szerették az emberek. Nagyon eltűnt. Nagyon vékony formátumú szivarok voltak, mert a cigarettához próbálták hasonlítani gyors, őket. Persze, bárhol el tudsz szívni, így van. Elkezdett a normális szivaroknak a mérete az lecsökkenni, mind hosszban, mind méretben. És annyira eltűnt szinte már, hogy utána az embargó az még egy dobás volt a szivar halálának, ami idézőjelben az újkori halálának, amit ugyebár 92-ben majd, de ez majd következő történet. Igen, és ez is nagyon érdekes, hogy ugye az embargó bevezetése, tehát ugye január 1 után nagyon, azért gondolom többen meglepődtek, hogy többet nem tudnak kubai levelekből szivart készíteni. De ugye nyilván, amivel a Fuenték fel voltak erre készülve, ezáltal, tehát gondolom ez volt egy nagyon meghatározó pillanat, meg az, hogy amit mondtál, hogy ők azt nem mondták, tehát nyilvános fórumokon soha nem mondták azt, hogy nincsen kubai levelük. És még a csapásnál ne felejtsük el. Tudtak olyan keveréket előállítani, ami mondjuk azt mondom, hogy így van. Tehát... Mert ehhez nagyon kifinomult, bocsáss meg, de ez nagyon kifinomult ízlés kell, vagy ez nagyon kifinomult ízlésre igazából feltételez, hogyha te mondjuk egy kubai szivarnak tudsz egy alternatívát állítani kubai szivarral szemben. Tehát, hogyha dominikai, nem tudom, nikaragui levelekből össze tudsz komponálni valami hasonlót, hát ahhoz szerintem óriási szakértelem. Jó, akkor most visszaugranék az 1924-es év környékére, és 24-es évben Carlo és Arturo, amikor 8 évesek voltak, 8-12, ugyebár azt mindenképpen kell tudnunk, hogy Carlo 12 évesen gyermekbénulás. 18 éves korára pedig kigyógyult belőle, ugye? És miért gyógyult ki? Azt is elmondta az interjúban. Nem tudom. Így ez volt, 8 éves korom óta dolgozom, utcai gyümölcsárusítóstól kezdve a fényes cipőkig mindent megtettem. Mindent csinált. Amit csak el lehet képzelni. 14-15 éves koromban 2 munkahelyem volt, iskolába jártam, úgyhogy még félig bénult volt. És közben? Iskolába jártam, felkeltem papírokat szállítani, úgyhogy még gyermekbénulásba alig tudott menni. Suli után pedig éjjel 11-ig munkahelyemen voltam a patikában. Mindig is szerettem dolgozni. Ez volt, és Arturo 60. életévéhez járt, amikor újra megnyitották a szivarokat, 59? Az új szivar. 64-ben, akkor 60 éves volt, és akkor, amikor még gyerek volt és gyermekbénulása volt, akkor egyetlen egy dolog segítette, és ezt ő nyilatkozta. Soha nem akartam látni, hogy apám annyi idősen és ugyanolyan keményen dolgozzon. Ezt a mondatot mondta el, és azt mondta, hogy őt ez erősítette fel, mert hogy gyerekkorában ez volt az,
amit ő látott. Igen, Már gyerekként. igen, és ez motivált, és ezt el tudom képzelni, igen. Tehát ugye nagyon nagy kitartásról árulkodik, illetve ugye, ha jól tudom, akkor ugye amikor katasztrófa sújtotta a Fuente családot, illetve magát a szivarmárkat, akkor utána az egész család összefogott, és iskola után, munka után, otthon a kis, nem tudom, 100 négyzetméteres kis teraszukon sodorták a szivarokat, ugye mielőtt, tehát ugye mikor újra nyitották a gyárat, tehát nyilván az újra nyitott gyár az eleinte nem volt. Tehát 46-ban akkor nyitották újra, igen, akkor nyitották, igen, nem 56, hanem 46-ban a világháború után, és ez is egy nagyon fontos dolog, amit kifelejtettünk, hogy a két fiúból ugye volt a Arturo Junior, ez viszont biztos, hogy jó, mert igen, meg a Carlos, igen. Eddig tudtam még követni, utána elvesztettem a fonalat. És akkor, amikor elindították 46-ba, akkor a Arturo, az idősebb, a felesége teljes munkaidőben dolgozott, alig volt pár sodrójuk, mert nem tudták foglalkoztatni őket, mert addig még nem állt fel a család, és Arturo és Carlos amellett, hogy iskolába járt, amikor megjöttek az iskolából, akkor utána kötelező volt nekik egy söprűt fogni és felsöpörni, mindig takarítottak, pontosan. És még volt egy feladatuk, és ezt Carlitos mondta, hogy az volt a feladata Arturónak és Carlónak, hogy minden nap 50 darab szivart sodorjon és leminősítse a saját szivarját, a saját sodrását. És ez volt a nagyon érdekes benne, hogy folyamatosan ösztönözték erre. És meg ebben éltek, ebben nőttek fel. Tehát ezt el tudod képzelni, milyen, tehát tényleg ez mindig azt mondom, hogyha valaki egy... De 18 éves korában azért ne felejtjük el, azért megnősült, és Anna Lópezt elvette. Igen. De az is egy nagyon érdekes. Igen, annak is egy nagyon érdekes része, mert hogy Anna Lópezt, amikor elvette, akkor ő kiszállt az iskolába és nem fejezte be a középiskolát. És máig sem, vagy amíg 2012-ben tehát magyarul soha nem fejezte be az iskolát. Ami a legnagyobb probléma volt, hogy mivel nem tudták foglalkoztatni, nem volt akkor még nagyon nagy dolguk, vagy hát nem volt a családnak igazából hatalmas bevétele, ez pontosabban így szólna. Ugyebár ők szintén arra kényszerültek, hogy Carlo az elmenjen dolgozni Péknek, az Anna López pedig egy másik szivargyárban dolgozott. Valóban tényleg és ezt én is. hetente 40 dollárt kerestek, eurót mondtam, az előbb is dollár, szóval 40 dollárt kerestek, és azt tudtad-e, hogy Anna López azt megtette, hogy hétvégén nem ebédelt, azért, hogy a családi béke úgy meg tudjon maradni, hogy el tudjanak menni egy hétvégén moziba. És ezt állandóan azt mondom, ez az önfeláldozás, meg tényleg ez a mindent igazából nem és hogy dolgoztak, és utána mentek be dolgozni a kis, mert hogy garázsba indították újra, egy 16x10 méteres garázsban indították újra az egészet, és ez a 16x10 méteres garázs az évek során olyan szinten fejlődött, hogy a 70-es években, amikor már igazán elkezdhetünk beszélni a márkának a berobbanásáról, azt csinálták, hogy torszedórók voltak ugyanúgy náluk, páran 160 négyzetméter egészen a 160 négyzet, ott dolgoztak, viszont már olyan nagy volt a követelmény, és olyan nagy volt a kereslet az ő szivarjuk iránt, hogy minden reggel az egész házat ki kellett pakolni, az összes bútort kihordták, bevitték ezeket a guruló sodrópadokat, mindenki ott sodorta, és este meg visszapakolták a bútort, tehát egész nap az ő bútorai kim volt az utcán. Hihetetlen. Na és ugye, ha jól tudom, akkor most nem tudom, hogy a következő, ugye, tehát eleve a háború, második világháború utáni időszak az rányomta a bélyegét, nem csak a szivarra, hanem az egész világgazdasága természetesen, ezáltal a Fuentéknek igazából a szivar a vállalkozásukra is. És hogyha jól tudom, akkor ugye az Arturo Fuente Seniornak az volt az eredeti terve, hogy az idősebbik fiára igazából Arturóra adja át. Arturo Junior, aki később nyilván senior lett, de Arturo nem volt érdekelt igazából a szivar gyártásban, annyira nem érdekelte, mint Carlos, mert Carlos sokkal több időt töltött el a gyárban, ezért tehát általában ez nyilván mindig úgy volt, az idősebb fiúra szállt a családban, $1, és azt hiszem, hogy adósság nélkül vette át a céget körülbelül $1200. 1162 dollárt kerekítve, $1200 igazából tulajdonképpen örökölt, és így került a tulajdonába az Arturo Fuente, vagy maga Fuente igazából. Maga Fuente szivarmárka. Ez is egy érdekes, mert akkor, amikor átvette Carlos, akkor elmondta az apjának, addig, amíg én $1 fogok keresni, addig te is keresel $1.
Igen, így vett el. meg hogyha jól tudom, ugye mivel ez eredetileg egy Floridában, illetve Tampában volt népszerű márka, tehát ott igazából élte virágkorát, illetve ott fejlődött a márka, de hogy a spanyol piacot célozták meg vele? Először az Arturo, a senior Arturo, tehát az eredeti, ő a spanyol piacot szerette volna megcélozni. Hatalmas piacról beszélünk. Így van, azonban Carlos nem ezt a részét akarta. Carlos mindenképpen New York és Florida terjeszkedésre Egyesült Államok keleti part nyilván. Így van, igen. New York és Floridába szeretett volna menni, azonban az idősebb Arturo mindenképpen Spanyolországot szerette volna, viszont azt mondta, amikor átadta 58-ban elnézést, már most bakizok, 58-ban, amikor átadta és megvette $1, akkor azt mondta, hogy tiéd az egész, te fogod irányítani, és akkor mondta, hogy hogyha én keresek $1, akkor te is, viszont én fogom megmondani azt, hogy hova terjeszkedünk. Azt, hát igen, de volt egy megállapodás, kötött egy Én megállapodás. közben csináltam most már a test részében vagyok a szivarnak, a lábat már elhagytuk. Én megpróbálom hagyni a hamut, majd Geri szerintem agyonver, és megint kapok egy sárga lapot, mint az előzőkben, hogyha leesik a hamu. Geri nagyon rutinosan letette a hamut. És ez úgy működik, mint a fociban, tehát igazából egy sárga, két sárga, a 3 meccses eltiltás, tehát egy piros. A múlt adásban egyből piros nincs. Noellánál már kaptam 2-t, úgyhogy nagyon gyorsan piros lapot kaptam. Én megkóstolom ezzel a hideg kávéval. Hát figyelj, igazából amit ki tudnék emelni, tehát ami nagyon dominál, ez tényleg ez a kicsit ilyen citrusos jegyek. Enyhén, tehát van egy, mondom, az elején is már ezt éreztem, van egy nagyon-nagyon kellemes, enyhén, ilyen kicsit ilyen édesebb, mézes, karamelles lecsengése, viszont mindig érzek egy nagyon enyhe kis sóságot a szivarban. Megmondom őszintén, ez egy komoly szivar, tehát úgy mondom, hogy nem egy tényleg meglepően erős. Enyhe fahéj most nekem, így a kávéval összekóstolva. És édes fűszer, aha. És ez már olyan szinten erős a fahéj íz, hogy csipi az orromat. És ez nem bors, vagy nem paprika, ezt inkább fahéjnak nevezném. Igen, hát ugye a Daniel most pont arról beszél, és ezt már korábban is beszélt erről korábbi kis videóiban, hogy ez a retro hail technika, ezt nem olyan könnyű megszokni, tehát igazából sokan, tehát ugye, amikor elmondod, hogy ez olyan egyszerű, hogy csak az orrodon kifőd a füstöt, ez egyébként nem ennyire egyszerű, ezt így gyakorolni kell, mondjuk nekem, hál' Istennek, nekem ez itt talán így már így elsőre is jól ment, de hogyha megpróbáljátok a retro hail technikát alkalmazni, akkor kaptok teljes képet a szivarnak igazából az ízéről, illetve illatairól. Ez ugye nyilván, hogyha mondjuk borozunk, és most le is lövöm a poént, Danikám, készültem egy üveg borral, mindjárt ki is bontom. Nem vagyok benne biztos, hogy jól fog harmonizálni, korábban már kóstoltunk mondjuk édesborokat szivarral, fantasztikus volt, mert egy kis kék sajtot fogyasztottunk, illetve egyik nagy kedvencem Pújából a Primitivo, az tökéletesen működik szivarokkal, viszont ugye amikor bort kóstol az ember, vagy bármilyen mondjuk azt mondom, hogy szerszes italt, akkor is általában megszokta, úgy kezded, hogy megillatolod, megszagolod a bort, és akkor utána megkoltod, kort, illat, és akkor így kialakul benned egy elég határozott elképzelés arról, hogy tulajdonképpen miről is szól a történet. Ugye, amit már arról már beszéltünk, hogy embargó után ugye kikacsintottak Mexikóban, ugye, tehát ugye a Puerto Ricóban, tehát ez a két ország volt, ahol először próbálkoztak szivargyártással, viszont ugye a gyártás minősége az nem ütötte meg a Fuenték által támasztott, nem tudom, elvárásokat. Innen, ugye, hogy kicsit tovább görgetjük az idő kerekét így előre, akkor ugye utána később átutazunk mondjuk Nicaraguába, ahol szintén volt a Fuentének egy gyára. És erről pont a Padron márka bemutatásánál beszéltem arról, hogy ez egy annyira viharos, polgárháborúkkal nem tudom sújtott időszak volt a dél-amerikai kontinensen. Ugye Nicaraguában volt a szándanisták, meg a Somoza klán dinasztiának nevezni, akik több évtizeden keresztül igazából uralták az országot, és ugye ez egy olyan nagy ellentét volt, hogy az ottani gyárokat is porrá égették. Ugye amikor jöttek a szamózák, vagy a szandaniszták, nyilván mindent, ami az útjukba került, tehát kvázi úgy, hogy így letarolták az országot, tehát ott mindent el kellett pusztítani, még igazából a burzsóáziát próbálta mondjuk megtestesíteni, és ide tartozott egy szivargyár, vagy akár egy dohányültetmény. Úgy volt, hogy a 70-es évek közepén, 75 környékén vették meg a gyárat, és 79-ben égett le a gyár, tehát ez a 8. csapásnak mondható. 8. csapás, igen. És szó szerint, mert az első volt a
24-es leégés, a második volt a gazdasági válság, amit kifelejtettem, azért az is Hát, erős volt, a 29 amerikai gazdasági válság. Jött a világháború, Ez egy aztán viharos időszak volt, aztán évszázad. jött Carlónak a gyermekbénulása, aztán jött az embargó után az, hogy a Puerto Rico és a kolumbiai dohányokban annyira bíztak, hogy ezt majd a keveréssel ki tudják hozni, nem tudták kihozni. Aztán jött 73. február 11-én az idősebb Arturónak a halála. Igen, 70. És 73. az is egy jelentős rész volt, hogy 73. február 11-én Arturo Fuente meghal, és Arturo Fuente 73-ban 85 éves volt, azt ne felejtsük el, és a rettentő nehéz volt az az időszak a szivar biznisz, az Arturo Fuentéknek a szivar bizniszének, mert a munkaerőköltségek elkezdtek akkor már felmenni, nem tudtak annyi hasznot kivenni az egészből, illetve már konkrétan volt az, hogy az elmondása szerint, Arturo Carlónak az elmondása szerint elkezdett lefele esni már a családi vagyon. Nyilván tőkésíteni kellett, tehát ugye nem volt, igen. Majd a cég a legnagyobb eladásait gépi készítési szivarok adták, amit konkrétan nem is akartak, tehát annyira elfogyott már a normál szivar, és olyan márkanevekkel, mint a Moya meg a Trinidad, azok voltak nekik így alapjába véve, és kézzel készített Arturo Fuente volt, a Fuente rettentő, tehát a Fuente az maradt meg, az egyetlen egy név a Fuentének, a kézzel készített Fuentéje, és úgy mondta, hogy eladtunk néhány szálat egy év alatt, de abból rettentően keveset. És jött a 8. csapás, amikor Nicaraguában, amikor már... 78-79 ugye ez volt talán a legviharosabb. Ebben az időben sújtott egyébként óriási csapás, szintén hasonló a Padrón családot is. És ugye 1980-ban, azt hiszem Santiago-ban, Dominikai Köztársaságban ott vásároltak, építettek egy 12 000 négyzetméteres gyárat, talán ez igen, volt a fordulópont. De az is nagyon fontos volt, mert Carlos abban az időben a saját házára vett föl. Jelzálogot, hogy ezzel tőkésítsék fel a céget. És úgy, hogy a feleségének úgy mondta meg, hogy amikor már megtörtént az egész, viszont a Carlosnak a fia Carlitos, nagyon jó vagyok, Dani, még tudom vinni, szóval a Carlosnak a fia Carlitos pedig azzal járult hozzá, hogy az addigi összes összegyűjtött pénzét azt odaadta a családnak. Hát ezért mondom, hogy ők egyrészt egy lapra tettek fel, tehát ugye, hogyha zálogosított az ingatlanot, az mondjuk önmagában nem egy kellemes érzés, de nyilván ennek most már tudjuk, hogy akkor ez volt a racionális és egyben legjobb döntés. Na, tehát annyit, hogy közben azért, hogy megadom az alkalmat, hogy bemutassam a bort, amit hoztam, Dani, ezt mikor múlt héten voltunk Szexárdon, ezzel is köszönöm Dobos Dávidnak a fantasztikus szervezést. Dávid, hogyha megnézed az videót, akkor remélem, hogy nem fogod zokon venni, hogy most éppen megemlítettem a fantasztikusan megszervezett szivartalálkozót. Egyébként jövőre is ott leszünk, ezt már mondtam neked korábban. Az egyik nyereményem, a tombolán nyertem egy nyereményt, ez Németh János Szexádi Cvelgetje, Németh Janónak hívják, ez egy 2021-es Szexádi Cvelget. Hogyha jól tudom, Németh Janónak a pincészete az Iván völgynek az oldalában található, ez egy viszonylag egy új pincészet, ott van egy régi családi présház, az alatt építettek maga a pince, ez egy U alakú pince tulajdonképpen, és mellette van talán egy ilyen modernebb, egy ilyen betonból készült feldolgozóüzem. Ez egy olyan annyira kicsi pincészet, sárga, hogy 50 000 palackot gyártanak évente. Egyébként a portfólió az elég széles, tehát ugye rozé, fehér, vagy rozé is nyilván többnyire vörös borokat. 39 perc, 40 másodpercnél esett le, és csinálok róla egy képet. Na, hát az szép munka. Szép munka. És igazából erről Cvelgetről azt kell tudni, hogy ez egy gyümölcsös, jegyeket tulajdonképpen tartalmazó bor, és 13,5%-os alkoholfokkal, és ami szintén nagyon érdekes, hogy új hordóban, tehát ez első töltési új hordóban érlelték. A vörösboroknál, ugye, amit már megfigyeltem, és vörösboroknál például van egy Cabernet Sauvignon, de attól tartottam, hogy a Cabernet Sauvignon ez kicsit taninos lesz, tehát tanin nem igazán harmonizál jól a szivarokkal, ez egy Cvelget, ez egy gyümölcsösebb, könnyedebb bor. Most kibontom, és kíváncsi vagyok, hogy
mennyire fog ízleni, Dani. Egyébként kóstoltam már a Németh Janónak több borát, kiváló borokat készít. Egybe esett le, Én nagyon szeretem a felvettem. szekszedi borokat. Egybe esett le, úgyhogy felvettem egy kicsit. Jaj, na Ez olyan, amikor bíróhoz oda megyünk, és, visszavonom, igen, és oda igen. megyünk, pacsit adunk, de Persze, hát már persze, megkaptam a persze. sárgát. Megnézzük, hogy mit tud a cvelge. Akkor én közben tovább megyek így nagyjából a családdal. 80-nál tartottunk, ugyebár amikor elmentek Dominikára, és a következő legnagyobb lépésük az az, hogy a Fuente 12.000 négyzetméteres gyárat vásárolt Santiagoban. És a kezdeti stratégia azt mindenképpen meg kell említeni, mert hogy ugyebár tanultak az 1924-es nagy problémából, és nagyon kevés ember tanul az ilyen rettentő csapásokból. Hogyne. Hiába történik, én is nagyon sokszor ugyanazokat a hibákat követem el természetesen, hát ne a kulpa. És a kezdeti stratégia az volt, hogy minden nyereséget visszaforgattak, és minden nyereséget dohánylevelekbe forgattak vissza, és azt mindenképpen el kell mondani, hogy akkor, amikor Dominikai Köztársaságba akartak menni, akkor Carlitosnak volt elméletileg az ötlete a Dominikai Köztársaság, viszont a Carlosnak volt az ötlete a Dominikai Köztársaság, viszont a továbbfejlesztését már Carlitos vitte, és akkor, amikor elkezdték visszaforgatni a dohányleveleket, az konkrétan azt mondták, hogy majdnem 20 évre elegendő dohánylevelet halmoztak föl saját maguknak, és ugyebár azért kezdték el a dohányleveleket vásárolni. Töltelek, Danikám? Azt megköszönöm. Akkor azért kezdték el, mert hogy Dominikáról beszélünk, és ott mindegyik levél már érlelt levél. Tehát nem egy kubai problémával beszélünk, hogyha valaki vásárol egy levelet, az abszolútban véve nem volt érlelve. Itt mindig egy érlelt leveleket vettek, és Robert Levinnek a nyilatkozatát olvasnám föl. Amennyire én tudom, ők rendelkeznek a legnagyobb dohánykészlettel az üzletben, ezt mondta Robert Levin 2012-ben, az Ashtonnak a disztribútora. És ennyit mondott még, ha jó dohányt találnak, megveszik, még akkor is, ha nincs otthonuk számára, mert a jó dohány, az jó dohány. A jó dohány, az jó dohány. ezt Robert Levin mondta. Danikám, kíváncsi vagyok, hogy Egészségedre. mi is hozzá, illetve hogy harmonizál a szivarral. Én nem vagyok szomelié. Csak én Simontornyán lakom, és Szexádi borvidék azért elég Kiváló közel van borokat hozzá. készítetek, igen. Nagyon finom. Hú. Ez egy könnyedebb bor. És összekostom a szivarral. Ezért elárulom a kedves hallgatóknak, nézőknek, hogy van egy rendezőnk, és mivel ő is nagyon kedveli a borokat, és többek között Szexádon is ott ült mellettem, vagy velem szemben, úgyhogy most kicsit így kimegyek képből, és őt is megkínálom egy kis cvejgeltel, hogy nehogy véletlenül a végén törölje a felvételt. Van zsírabikám. Bocsáss meg, Dani. Van pohár? Neki? Gábornak oda készítettük, és Gábornak hívják a kedves urat, igen. Pap Gábor. Pap Gábor, most már tudjátok, igen, a nagymester. Így van. Elképesztő lexikális tudás. Mindenképpen tovább kell Tagadja, de így van. Így van. Mindenképpen tovább kell mennünk, és meg kell említenünk az első nagy sikerüket, ez pedig a Hemingway nevezetű család volt, amikor megalapították. És ennek tudod-e azt, hogy mi volt a legjelentősebb része? Miért is volt az, hogy a Hemingway a szivar család volt az első? Nem, de most biztos. Nagyon egyszerű. A formát változtatták. Egyedi formákat. Egyedi formákat csináltak, és az egyedi formák, nyilván az összetétel is egy rettentő jó volt, most már azok a levelekből csinálták, azokból az érlelt és tovább érlelt levelekből csinálták, amik volt ott nekik Santiagoban, és a tovább érlelt leveleket kezdték el összetenni, és ez volt a legérdekesebb benne, hogy az érlelt leveleket tovább érlelték, és a tovább érlelt levelekből csinálták meg a Hemingway nevezetű termékcsaládot, ami rettentő nagy, és talán azt lehet mondani, hogy az egész család életében az első kiugrás volt. Amikor megkérdezték, akkor annyit mondta, hogy szerettem volna, hogy mi volt a különlegessége a formán kívül. Azt mondta, hogy szerettem volna visszahozni a régi dolgokat, nem csak a formánkat és a romantikát, a már nem népszerű dolgok azok, amik fontosak voltak nekem,
hanem azon felül még tovább emeltem a művészetet is és a történelmet, és itt a gyűrűnek a kialakítására, a díszítésére, illetve a doboznak a díszítésére gondolt, mert a Hemingway család volt az az első, ami újfajta méreteket hozott létre, de már az első olyan termékük volt, ami rettentő díszes dobozzal és rettentő díszes gyűrűkkel, és ezekkel emelték ki a szivart, és az emberek ugyebár, hogyha valaki bemegy, mondjuk a felesége valakinek vesz egy szivart, akkor mi a legdíszesebb szivart akarja, általában megvették ezt, és az íze is nagyon, nagyon jó volt, rettentően finom volt, innentől kezdve az emberek elkezdték szeretni, és mondhatjuk azt, hogy egy üres kapuba kellett egy gólt lőni. Egyébként érdekes, az első korty, akkor megkóstoltam a bort, akkor annyira jóval feszesebb volt, hogy kicsit levegőztem, hogy sokkal gyümölcsösebb lett a bor, úgyhogy nyilván kell neki egy idő, amikor így kirúgja magát a bor, ezt szoktam mondani, nem elegáns, de nyilván érthető. És ugye ez a Hemingway széria, ez a 80-as évek közepén ugye jelent meg, tehát a 80-as évek elején közepén, és ez az első, ahogy mondtad, első kiemel, ezzel érték el az első tényleg nagy sikereket. Egyébként Hemingway Opus X, ugye? Hát az Hemingway után jöttek az Opus X. Opus X, igen. Az Opus X, ami a következő rettentő nagy dobásuk volt, azokat már tisztán a saját leveleikből csinálták. Az Opus X az már egy olyan fejlődés hozott a családnak, hogy létrehozták a következő lépést. A következő lépés pedig elkezdtek területeket vásárolni még Dominikai Köztársaságban, és a területeknél mi volt a legnagyobb probléma? Ez már Carlitos volt, itt már a Carlitos volt a vezető, nem pedig Carlo. Mi volt a legnagyobb probléma? Az az, hogy ugyebár megvették a területeket, de nem tudtak kijutni. Mindenhol földút volt, mindenhol elsüllyedtek az autók. Infrastruktúra fejlesztése. Teljesen káosz erre volt. óriási nagy összeget fordítottak erre valóban. És erről is van egy interjú részletem, de ezt imádtam amikor elolvastam. Először azt hittem őrült, mondja Carlos Fuente Senior, tehát a Carlos. A projekt lassan indult be, azért mondta, hogy szerintem őrült, mert hogy azt mondta először, amikor, ez volt így szó szerint a évre, amikor esett az eső, nem tudtunk be vagy kiszállni az autóból, mondja Carlos Fuente Jr. Apámnak volt egy 4 kerék meghajtású terepjárója, mindenhol elakadt, nem vette észre, hogy az autó váza hozzáért a talajhoz. Egy John Deere-t kellett kihívnunk, hogy kihúzza az autót, majd miután kihúzta az autót, apám kiszállt az autóból és térdig érő sárban tapicskolt, és miután kiszálltam, én is ugyanezt tettem. Apám azt mondta, ha csak nem építesz itt utat, nem jövök vissza soha többé, szivarkészítő vagyok, nem pedig egy kibaszott gazda. Hát ezt abban a pillanatban ezt lehet, hogy még ennyi is fogalmazott, igen, azért térdig érő sárban és onnantól kezdve utakat, pajtákat és pavilonokat építettek, és ennek köszönhető, hogyha nem tudom, most még szerintem mind a hármunk szívott Chateau de la Fuente szivarokat, és a Chateau de la Fuente szivar ennek a mozdulatnak volt köszönhető, hogy elkezdtek fejleszteni az infrastruktúrákat, mert az infrastruktúra fejlesztése egyre több területet tudtak megvenni, hisz könnyebb volt a közlekedés, ott voltak kint a pajták, az embereket ki tudták rakni a pajtákba, ott laktak kint, és onnantól kezdve egy rettentő nagy fejlődés. Tehát az eddigi 8 csapást, hogyha túlélték, akkor nyilván jött és közben természetesen részlegesen leégett az egyik gyáruk, de ezt nem kell mondani, mert ez 8 tűzvész volt, 8, igen, és csak párat említettünk. Igen, 8 tűzvész volt. Voltak apróbbak is, tehát a tűzvész az és ez volt a Chateau de la Fuente-nek az alapja, és máig is ezt mondják, hogy ennek köszönhető a Chateau de la Fuente, hogy elkezdtek. Hát meg az, hogy mai napig az egyik leglátványosabb és leggyönyörűbb igazából gyárnak, tulajdonképpen farmnak tekintik a Chateau de la Fuentét, ugye. És ugye 95-ben ugye adták ki az Opus X szériát, ami mai napig is az egyik talán legnépszerűbb és így mondható. A Fuente Opus X-et. Fuente Opus X-et, igen. És ha jól tudom, akkor volt egy, most nem vagyok egészen biztos benne, de hogy ugye volt egy Opus Vanuk talán, és akkor ugye volt ugye ez egy létező, ha jól tudom, akkor egy amerikai Napa völgyben lévő, mai napig egyébként az egyik legkiválóbb, legmagasabbra értékelt tulajdonképpen borászat, és ugye volt egy több évig húzódó per, a Fuente család és igazából az Opus X Chateau között, és ugye az a Chateau Baron
Baron Philip Rothschildnak volt talán igazából, ennek a cégnek volt igazából a járt tulajdonában, és közben a több évig húzódó per után tulajdonképpen amiben több millió dollárt ugye emésztett föl mindkét oldalon ez a per, ezért a Fuente győzelmével igazából kvázi ért véget, tehát ugye jogukban áll továbbra is használni ezt a nevet. Nem mondjuk ez a Davidoff családnál is, ugye amikor kijöttek a Chateau szériáról, ott is volt egy lehet, hogy mai napig, de most már nyilván nem készítenek Kubában 91 óta Davidoff szivarokat, de volt egy ilyen örökké tartó konfliktus a francia, nem tudom, csúcsborászatok és mondjuk így a kubai Davidoff szivarok között, illetve Zino Davidoff között. Így a testnél mit érzel? Most nagyjából így lefényképezem. Figyelj, a szivar, Dani, a szivar az 51. percnél vagyunk. Na, 51 perc szívjuk a szivart? Igen. Hát én körülbelül ugye a feléig sem jutottam el. Nyilván ez részben annak köszönhető, hogy nézők is lássák. Hogy meg sem mukkanok közben. Ami még fontos szerintem mindenképpen elmondani, hogy 99-ben hozták létre az Ashton nevezetű szivart, magyarul mondva az Ashton Virgin Sangro-t, és azért volt kiváló szivar, magyarul mondva a VSG-t, ami az nekem egyik kedvenc szivarom. És Jánosunknak is. De mondjuk itt a nem kubaiakból, tehát non-kubán. Szóval én meg kubai szerető vagyok nagyon, úgyhogy még ez az a szivar, ami nekem szerintem az egyik legjobb. Viszont az volt az érdekesség, hogy az Opus X után az Opus X egy rettentő erős és karakteres szivar, utána volt a következő lépésük az, hogy létrehoztak a VSG-t. És ez szintén egy olyan volt, amit a Carlitos csinált már, és a Carlo, a senior, az már hatalmas kérdőjelekkel, hogy oké, hogy megcsináltad, oké, hogy ez, de most már megint egy új lépés, megint egy új dolog, amiben belevágunk. És hát ez is sikerült. Kérdezted korábban, hogy mit gondolok ugye a szivarnak a közepéről, ugye általában a szivar, hogyha ezt azoknak mondanám, illetve felhívnám figyelmét azoknak arra, hogy amikor elkezdesz szivarozni, akkor körülbelül ugye a középső harmad az, ahol a legizgalmasabb dolgok történnek. Figyelj, citrusosság az továbbra is érezhető, ugye most már én is érzek benne inkább kicsit talán ilyen fahéjra hajazó édes fűszer jegyeket, vélek felfedezni. Az édesség, tehát ugye azt mondom, hogy talán most inkább már kicsit fásabb, mint édes, de én mindig érzem benne ezeket a jegyeket. Figyelj, a szivarnak a konstrukciója tökéletes, igazából ez a nikotin tartalom, és ezt ugye igazából akkor érzi az ember, amikor retrohél technikát alkalmazunk, az orrodon is kiérez a füstnek egy részét. Szerintem a nikotin tartalma nem magas, az egyébként nem is jellemző a dominikai szivarokra, viszont ugye az ereje az megmarad, és érdekes, hogy változik a szivar, tehát nem ugye az a tipikus az a szivar, amit az elejétől a végéig, mint például a Davidoff szivaroknak az hogy lehet, hogy végig ugyanolyan íze van. Megmondom őszintén, nem emlékszem, kevés Fuente szivart szívtam, ugye 10 pár darabot, de ez egy emlékezetes szivar, talán nyilván azért is, mert itt ülök most veled, de egy finom szivar, tehát és most tökéletesen tehát egyszer kellett újra gyújtanom. Újragyújtás, ezt azért erre azért kitérnék egy pillanatra, hogyha a szivar elalszik, akkor nyugodtan újra lehet gyújtani, nyilván távolítsátok el a hamut, tehát vannak ilyen apró kis praktikák, trükkök, de egyébként ez egy kiváló szivar, remek választás volt, Dani. Etikett szerint, hogyha 3-szor kialszik egy szivar a kezedben, akkor vagy te nem vagy kész a szivarra, vagy a szivar nem kész rád, és így illendő a harmadik. Vagy sokat beszélsz, és nem figyelsz a szivarra. És vagy, igen. De egyébként vannak ilyen, illendő letenni harmadik elalvás után már. És nem te alszol el a szivarozás közben. Igen. Azt mindenképpen azt is meg kell említeni, mert az is nagyon érdekes volt, hogy amikor az édesapjáról emlékezett meg, vagy a dédapjáról emlékezett meg, vagy nagyapjáról, akkor pontosabban Carlitos, amikor a nagyapjáról emlékezett meg, akkor elmondta azt, hogy az apja azt mesélte, hogy naponta 25 szivart szívott el az öreg. Naponta 25 szivart szívott el az öreg, és úgy mondta, hogy esténként, amikor elaludt, kiesett a szivar a kezéből, a felesége berakta egy kamutartóba, majd amikor reggel fölkelt, meggyújtotta és tovább folytatta. Még van egy szivarról, még igen. Ez egyébként nagyon érdekes, hogy én is, amikor először találkoztam egy olyan úriemberrel, Sir Lawrence Davis-szel egyébként érdekes párhuzam, hogy van a szivarboltja a Sauter,
Souter, és az ott van azt hiszem a Mann Street-en, ami ott van London belvárosában, ugye a Mayfairben, közel ahhoz a klubhoz, ahol először dolgoztam. És az ő kis, ez egy nagyon kis, keskeny, pici kis bolt, nagyon apró bolt, de tényleg ott igazából mindenféle finomságot be lehet szerezni, és annak az épületnek a másik emeletén lakott még fiatal korában Sir Winston Churchill, képzeld el. Ne. Na és Sir Lawrence Davis, találkoztam vele egyébként 2 héttel ezelőtt, nagyon örült neki, és nagyon örültem neki Dortmundban, ugye az Intertabakon, és ő képzeld el, Dani, hogy ő naponta 20-25-100 szivart szivart. És ezt nem hittem el. Intertabakon, ahol engem nem hívtak ki. Nem hívtunk ki, de jövőre megyünk mindannyian, tehát én is azért, mert a Vidéki Csaba addig rágta fel, mint meglepett, kvázi megemlítette az ötletet, illetve vannak a lehetőségek, hogy kimegyünk Intertavakra. Én éltem is ezzel. Hozzáteszem, hogy jövőre már úgy megyünk, hogy taktikusak leszünk, és nem fogunk mindent megnézni, mert egyszerűen 3 nap kevés arra, hogy bejárjunk. Akkor magyarul mondva nem te vagy a hibás, hanem a Csaba, hogy engem nem hívott meg. Hát tulajdonképpen a Csaba, én, dehogy is, hát nem. Ja. És hozzáteszem, volt az Arturo Fuente, volt egy Fuentes stand, ami gyönyörűen fel volt díszítve, egy elég nagy standjuk volt. Első nap nem láttam Carlito Fuentet, viszont második láttam, és ahogy el tudjátok képzelni, ahogy láttátok, hogy mindig nagyon-nagyon elegánsan van öltözött, kis bajusz, elegáns ura, tehát ő nagyon-nagyon szereti a szép ruhákat, kis manzsettagom, pocket square, gyönyörű szép nyakkendő sál, és második nap láttam Fuentét, de egyszerűen lehetetlen volt a közelébe férkőzni. Tehát úgy képzeljétek el, mintha és nyilván ő egy szupersztár a szivarvilágban, de mintha egy nagyon híres énekes, egy celeb tulajdonképpen jelent volna meg, és mindenkivel akar találkozni. Képtelenség volt a közelébe férkőzni. Ja, de közben nézem, hogy már eltávolítva a gyűrűt, gondolom ezt én is ennek most jött el az ideje. Kíváncsi vagyok, hogy le tudom úgy venni a gyűrűt, hogy ne sérüljön meg. Szeretjük gyűjteni a gyűrűket. Hát ezt mondom, hogy... A gyűrű az, hogy az előbb is elmondtuk, jobbról balra történő. Mindig gyűjtöm, tehát gyűjtjük a gyűrűket. Amit itt elszívunk igazából, annak ha csak nem viszik haza a srácok, akkor mindig itt körülbelül van, nem tudom, több ezer gyűrűnk már. Ja, nagyon szép a gyűrű. Annyit még, Dani, még egy nagyon-nagyon érdekes történet, és ez igazából azért is kedves számomra, mert szuperka. Ugye a Andy Garcia, nagyon általában kedvelt színész, 2004-ben pontosan, és ez egy nagyon érdekes történet, ugyanis én többször találkoztam Andy Garciával, és még kint a Daniel Clubban. Ja, bocs, hogy itt ülhetek melletted. Igen, majd még találkoztam az érdekes emberekkel, így a londoni pályafutásom során, és Andy Garcia soha nem felejtem, mert mielőtt ugye visszatérek visszamegyünk 2004-be, hogy ez kb. 2014-ben lehetett, amikor találkoztam először, eljött a Darwin Klubba, és nyilván talán valami filmnek a premierje volt, nem is tudom mi áradban volt Londonban, de ugye ezért mondta, hogy sokat jár Londonba, szereti nagyon a várost, és amikor eljött, akkor ugye behozta az egyik klubtag, ő nem volt klubtag, és akkor mondta, hogy ajánlják neki valami szivart. És emlékszem rá, hogy ajánlottam neki mondta, hogy kis szivar, de valami ilyen kicsit ilyen erősebb, sötétebb szivart akar kóstolni, és a Maduro 5 igazából szériából egy Secretoszt javasoltam neki. Kérdezte, hogy milyen italt párosítanék, vagy ajánlnék hozzá, és mondtam, hogy akkor készítünk egy nagyon jó kis Negronit. Hát elszívott, ha jól emlékszem, 3 darab Secretoszt, egymástól megívott körülbelül 8 vagy 9, hozzáteszem, abszolút nem látszott rajta, és végigbeszélgettünk, és akkor elmesélte. Ezt a történetet nem mesélte el, de viszont mesélte, nagyon szeret szivarozni, és egy nagyon-nagyon kedves ember, tehát én azt mondom, hogy Andy Garcia, tényleg ő egy nagyon-nagyon kedves, általam is nagyon kedvelt színész. Visszatérve 2004-ben, amikor megkereste Carlitos Fuentét, ugye, hogy szeretne, hogy forgatnának egy filmet, Mr. Fuentét megkeresse. Viszont azt elfelejtettük közben mondani, hogy Arturo akkor, és itt visszautalnék, és elnézést, amikor Arturo Fuente, a fia, Arturo Junior nem kapta meg a szivar készítés, illetve a szivarnak a gyárát, vagy így mondjam, nem örökölte meg, vagy a márkát nem tudta átvenni, akkor utána pár év múlva ugyanúgy belépett a családba, és ugyanúgy dolgozott a márkán. Hát igen, tehát azért nem úgy volt, hogy utána kiutálták. Ez az édesapjának a döntése volt, tehát nyilván ezt tiszteletbe kell tartani, de hát később ugye ő is úgy döntött, ami nyilván ez egy helyes döntés volt, vagy gondolom ez egy Olaszországban úgy lett volna, hogy megcsapolja. Igen. Tehát ez egy elkerülhetetlen lépés volt részéről. 2004 Andy Garcia ugye megkereste
Carlos Fuente, Mr. Fuentét, és ugye azzal a szándékkal, illetve azért, mert hogy forgatnának egy Elveszett város című filmet, és hogy a dohányültetvényeken történnek, zajlanak az eseményeknek egy része, és ugye ez már azt hiszem talán ilyen május környékén járult, tehát már majdnem vége volt a tavasznak. Júliusban kezdték el, májusban. Május-június, tehát igazából az a tavasz és nyár fordulóján. Májusban volt a szüret, és júliusban, tehát úgy volt, hogy a Garcia folyamatosan akarta kezdeni a filmforgatást, de nem tudták, és csak júliusban kezdték el. És ugye akkor már vége van igazából a betakarításnak. A betakarítás, ez körülbelül azt mondja, hogy március-februárban kezdődik, március első-második hetében véget is ér. És ugye hát ott voltak az üres ültetvények, ami nyilván nem akarták CGI-val megoldani, tehát akkor ugye volt egy olyan ötlete, és ez is egy nagyon érdekes, erről majd mesélek, hogy mit láttam kint Kubában, amikor kint voltunk, hogy ugye betakarítás, száraz évszak, esős évszak, mikor kezdődik, mikor ültetik ki a palántákat, és ugye hogy valamikor szület a termés, akkor pihentetik a termőföldeket. És ugye 15 000 palántával ültette be, hogy jól tudom. Mr. Fuente ugye a már tulajdonképpen üres termőföldeket. 15 hektárt. Vagy 15 hektár, hát az 15 hektár az több 100 000 igazából pici kis palántát jelent, ugye, hogyha 15 hektáron, ugye az óriási nagy 15 hektár volt, mert hogy azt mondta, amikor elkezdték forgatni, mondták, vagy kérdezte Carlitos, hogy mekkora terület kell, és azt mondta Andy Garcia, hogy igazából innentől idáig, ez nem tudom mennyi, és mondták, 15 hektár valóban, oda van írva, igen. Mondták, hogy ez kb. 2 hektár, jó, akkor beültetünk 15-öt, hogy biztos legyen. Igen, ez így történt. És ami nagyon-nagyon érdekes, hogy ha jól tudom, akkor ez az az időszak volt, amikor egyébként nem termesztettek volna dohánynövényeket, vagy dohányt, és mivel ugye ez megvalósult, ezért tulajdonképpen ebből a batchből, vagy hát ebből a szüretből, miután betakarították, kiadták a Lost City szériát. Opus X Lost City. Opus X Lost City, ami nagyon-nagyon sikeres, ott 5 vitolában készült, és annyira limitált volt, hogy vitolánként változott, de kb. 4 és 12 000 darabot készítettek belőle. Tehát, hogyha nem 4000 szálat. 4000 szál egyfajta méretből az nagyon-nagyon kevés, tehát ez egy ilyen tényleg egy nagyon-nagyon limitált széria, és nagyon nagy népszerűségnek örvend, tehát ez egy remek nagyjából el is jutottunk a mai napig, viszont én még kiegészíteném pár dologgal. Nyugodtan, és nyilván én az interjúból szedtem össze ezeket a részeket, hogy minél érdekesebb legyen a műsorunk, ha már mi nem azok vagyunk. Többet cseréljük ide. 2011-ben az Irene hurrikán, amikor tombolt, akkor újabb tűzvész volt, azt azért ne felejtsük el, és a tűz az egyik gyárukban keletkezett, a 3 gyárból az egyikben, mert akkor már 3 gyár volt Santiagoba, és az elmondása szerint ezt fel kell olvasnom, mert ez egy kicsit ilyen komplikáltabb. Ja nem is, 2 raktár leégett, plusz 1 gyár. Ne feledd szó, de én úgy tudom, hogy az Irene vagy Irene hurrikán az ültetvényeket is megsemmisített, nem? Tehát ugye nem csak tehát ott, mert ugye ezeket a kis... A 2 raktárhoz tartozó összes. Ugye azt tudni kell azért, hogy ezeket a curing bárnokat, vagy amiben tulajdonképpen a betakarítás után szárítják a leveleket, ezek fából vannak összetákolva. Tehát ezek egy nagyon kis sérülékeny, ilyen kis, nem azt mondja, rozoga, de mivel fából készült, ezért jön egy 100-120 km/h-órás fú alatt, az pillanatok alatt a földet teszi egyelővé. Az elmondása szerint a férfiak, a tüzet az elmondása szerint a férfiak, nők és a gyerekek egyaránt oltották. Addig próbálták oltani, amíg az utolsó lehelletig volt, amíg a füst már olyan nagy nem volt, hogy távol kellett tartaniuk magukat. És a legnagyobb probléma az volt, hogy szakadt az eső, viszont a hurrikánnak az erejétől a tűz az egyre jobban égett. Az nem aludt ki nyilván, tehát így van, ez egyre jobban égett, és az emberek sorra szaladtak a vízért, hogy még el tudják oltani a hurrikán közben, és mindenki a testi épségét kockáztatta, és annyira kimerültek estére már az emberek, hogy amikor már nem fértek oda a tűztől, hogy a nők azok tejet kértek azért, hogy ne essenek össze a fáradtságból. Carlitos az éjfélig maradt, és miután hazament, és leégett a 2 raktár és az egyik gyárnak a legnagyobb része, illetve megsemmisült a legnagyobb része az ültetvényeknek, akkor amikor hazaért, akkor az ő fia, Carlos Fuente Jr., most innentől kezdve veszítettem el teljesen, szóval Carlos Fuente Jr. éjfélig maradt, amikor már mindenki hazament, és otthon várta a 11 éves fia, mire csak annyit kérdezett: apa, ezután jól leszünk.
És az apja teljesen kimerülve leült a székbe, belevette az ölébe a fiát, és ez a legszebb történet, 1912-től elmondta 2011-ig az összes történetet, igen. És annyit mondott a legvégén, fiam, jó lesz. Jó leszünk, de hát ez 2012-ben, ami még nagyon fontos, hogy kb. 30 millió szivart készített a 30 Fuente millió évente, szivar. és mindet kézzel a Dominikai Köztársaságban, 3 gyárba. Nagyon nagy barátságban vannak Olivának a John Oliva szenyorral, rettentő, majdnem 50 éves a barátságuk elméletileg, és ezt nyilatkozta John Oliva, hogy nagyon csodálom ezeket a srácokat, soha, de soha nem láttam senkit, aki keményebben küzdött volna, mint az idősebb Carlos Fuente. Hihetetlen az ő fedhetetlensége, és Fuente Junior, az alma nem esik messze a fájától. Oliva és Fuente az, ahogy az előbb is mondtam, kb. 50 éves barátságra tekint vissza, úgyhogy ez is egy rettentő. Illetve a másik, amikor a Carlos Senior nyilatkozta azt, hogy soha nem láttam apámat, Arturo Fuente Senior, tehát az eredeti, szivar nélkül. Naponta 25 szivart szívott el, ahogy az előbb is elmondtam. Elment aludni, leesett a szivar, anyám pedig az éjjeli szekrény mellé tette, akkor nem a hamutartóba. Apám reggel, amikor felkelt, csak a száját a szivarba vette, és azt mondta, van egy szivarom. Még egy érdekesség, hogy ugye a J.C. Newman Szivar Company, találkoztunk egyébként Dortmundban, illetve pár héttel azelőtt, vagy egy héttel azelőtt volt Budapesten is Mr. Bobby Newman, és ugye kizárólagos szerződésük van a Fuentékkel, tehát hogy jól tudom, akkor igazából egy Fuentéknek gépisodrású szivarat, hanem ők gyártják, igen. Ugye Floridában, 11. és ők értékesítik az Arturo Fuente szivarokat az Egyesült Államokban. Fuente 2012-ben 11 szivartársággal volt kapcsolatban így, hogy egymást segítették. Hát ez egy kölcsönös és gyümölcsöző együttműködés a két fél között. Még rettentő nagy tisztelet, ahogy te is elmondtad, hogy Meg az alázat. manapság ők tényleg úgy közlekednek a szivarosok között, mint hogyha ők lennének a világ legnagyobb Abszolút, legnagyobb filmcsillagai. ezt határozottan ezt meg tudom erősíteni, mert tényleg amikor a Carlitot megpillantottam ott Dortmundban az Expon, tehát tényleg így nekem is nem tudom, és ha megengeded, Geri, akkor nagyjából így a vége felé vagyunk. Nekem sincs több hozzáfűzni valami, úgyhogy... Vége felé vagyunk, és a szivarok minősítéséről szerintem itt Gáborék is itt nagyjából látják azt, hogy körülbelül mi az, ami szerint én szoktam osztályozni. Ha ezt kiegészítenéd bármivel, akkor szólj. Dalikám, szerintem igazából te egészítettél ki engem, úgyhogy nekem nincsen hozzá. Nem jött volna létre, ugye? Így van, 1 rész, 2, meg ahogy megbeszéltük, illetve ha minden igaz, akkor igent is mondtál már nagyon-nagyon régen, februárban. Te látod, ami késik, nem múlik, úgyhogy ez... Nem úgy, hanem hogy együtt is fogunk forgatni. Ja persze, abszolút. Hát nekem ez az első, úgyhogy én most debütálok, hát nem tudom, lehet, hogy Dani szerződést fog velem hosszabbítani, meg együtt. Így van. Szóval a szivarok minősítésénél 10 dologra, 10 részre osztottam a szivarok minősítését, és mindegyiket 10 ponttal lehet, 1-től 10 ponttal nullás nem lehet, 1-től 10 pontig lehet adni a szivaroknak a minősítésére. Az első a méret, a méret értékelése az a kedvenc méretedhez képest milyen a szivar, ez a legfontosabb része. A sodrás a második. A sodrás esetében a szivar sodrása, erezettség, jól összedolgozottság, szivarhamu, hogy esik le, hányszor, illetve a fej kialakítása, ár az egyértelmű ár-értékarány, a minőségre mind a szivar, mind a gyűrű, mind a csomagolás, doboz kialakítása, és természetesen a másik összetevő, hogy a szivar íze és élvezhetősége milyen, erre 5 pont jár a külső jegyekért, és 5 pedig a belsőkért mindenképpen. Csak ezt most majd így meg ezt most fogjuk csinálni, persze. A következő az élmény. Az élmény, hogy hogyan ajánlod a szivart, melyik rétegnek, kiknek tudod ajánlani a szivart, kezdő, haladó, szakértő, esetleg mind a 3-nak, akkor nyilván azért jár a legtöbb pont. Nagyon fontos szerintem, hogy ne csak egy kezdő tudja élvezni a szivart, ez szerintem alap a szivarozásban, hanem az öreg aficionádó is, aki nem csak egy összekötő szivarnak veszi elő, hanem élvezettel tudja elszívni akár magában is a szivart. És mi a legfontosabb, hogy a szivart körmig akartuk-e szívni, vagy nem. Tehát, hogy nagyon fontos az, hogy körömig akarod-e szívni a szivart, vagy nem. Következő része játékosság. Játékosság itt az ízekkel való játék. Változatossága, felosztása, visszatérések esetleg.
tud-e meglepetést okozni a szivar, nagyon fontos, és tud olyan ízkavalkádot okozni, hogy vágyjunk egy újragyújtásra. A következő pont az erősség. A szivar erőssége egy 10-es skálán, és itt megint nem az az értékelendő, hogy nagyon erős szivar, akkor 10 pont, hanem a te ízlésedhez képest milyen a szivarnak az erőssége. Ízérzet, ez megint egy némi áthajlása az élmény között, de itt szigorúan azt értékeljük, hogy mennyi íz jelenik meg a szivar elszívása közben, tehát itt a spektrumot értékeljük. Az égés, hogy égette a szivar legvégéig, kellett-e újra gyújtanod, elaludt-e közben. Ha elaludt, akkor a légkondi miatt, vagy a beszélgetés miatt, nyilván vagy bármi miatt, van a külső befolyásol mert akkor nem számít hibának. Nyilván is így gondolom. Ha pedig a félreégés kikorrigálta adott esetben, akkor mind nekem, akkor azért pluszpont jár. Illetve az utolsó az pedig a füst. Itt a füstnek a tömörsége, áthatósága, láthatósága, és ne feledjük, másodlagosan ide tartozik, hogy a szivar mennyire volt átszívható, amiről legelején beszéltünk, mennyi levegőt engedett be, és azáltal mennyi füstöt tudott engedni. Hogyha elkezded lapozni az én kis lapjaimat, akkor neked is van egy értékelési lapod. Köszönöm szépen, Danikám. De mielőtt ezt elkezdenénk, azért még egy ilyen érdekességet azért így megemlítenék, hogy a Fuente szivarmárka kooperációban kiadott, illetve az Hublot tulajdonképpen óramárkával kiadott 2012-ben és 2014-ben kiadtak egy limitált szériás órát. Ugye a 2012-est az Hublot King Power Arturo Fuentét, és 2014-ben az Hublot Classic Fusion Forbidden X-et adták ki, két nagyon exkluzív egyébként így van. karóráról beszélünk. És akkor oda is lapozok, Dani. Nézzük, hogy... Így lesz majd. Meg az is lesz az a kérdés, hogy bőfüst, igen, nem. viccelek, Majd ez még elmegy. Mert most lehet mondani minden csúnya szót. Igen. Bassza meg! A kurva életbe. Még lapozzál, kérlek. Ott van. 11 oldalt írtam össze, úgyhogy ezt imádja mindenki, amikor én így próbálok bele suvasztani egy ilyen szivar műsorba 11 oldalnyi szöveget. Várj, most akkor inkább úgy csinálom, hogy sorban. És hoztam tollat is. Készültem. Piros pont. Azt nem reklámozom. Okay. Szóval. Ja, és akkor várjál, akkor hol kezdünk? Hogy ott kezdünk, aha. Méret, akkor kezdem méret. Én nagyon kedvelem a Robusto méretet. Azt mondom, hogy nem a kedvenc méretem a Robusto, így nyilván az emberek az ízlése változik, nekem a kedvenc méretem, talán azért is, mert talán így most kedvenc méret van jó pár, de azt mondom, hogy így, amit most így amit tényleg így nagyon, ami legelegánsabb formátumnak mondjuk tartom a Corona, illetve a Cervantes méretet, de azt mondom, hogy a Robusto az egyik leguniverzálisabb sokoldalúbb tulajdonképpen vitola, szivarméret, ezért én a méretre egy 9-est adnék, és imádok rá egy 9-est. Tehát, hogyha azt mondom, hogy én nagyon szeretem a Robustót, meg én nem szeretem az 50-esnél nagyon vastagabb szivarokat, ez ugye 50-es. Én még lefotózom. Jól tudom, hogy 50, nem, akkor ez hányos lehet? Ez 52-es, vagy 54-es? Ez 52-es. 52-es, na hát az még Robustó. Én erre egy 9-est adok. És fotózom a szivart, hogy körülbelül hol tartok. Te mit mondasz, Dani? Nekem a méret, én jobban szeretem a tórókat, egy kicsit jobban szeretem a hosszabb szivart. Robusto, mondjuk azt, hogyha lenne ilyen, hogy long robusto. Talán ezt nem a 13 centis, inkább ezt a 14-15 centis. Van, létezik egyébként, ugye ez a ha jól emlékszem, ez a gordító méret, a kubai na ez már piros, Danikám, úgyhogy kérlek, hagyd el a helységet. Nem, egyébként a gordító méretű kubaiak, például az Epicure Especial, ami egy 51 mm és nem 141 mm, tehát akkor az lenne a számodra egy legmegfelelőbb, ugye 14-15 cm. Ezt megint lefotózom, elnézést, de 1 óra 16 percnél vagyunk, és most esett le másodszor. Erre kaptam a piros lapot. Most már a második műsor, amivel... Majdnem kibírtad meccs végéig, Dani. De tudod, a meccs vége a legkeményebb, és mindig ott szoktak a játékosok kipontozódni. Persze. Gyakorlatilag. Hosszabbítás, 11-es. Szóval nekem a méret inkább én egy 7-est adnék rá, hogyha megengeded.
Sodrással jössz, úriember. Sodrás, szivar konstrukciója az szerintem az így rendben van. Nem mondanám azt, hogy tökéletesen van sodorva. Igazából ezt majd később így tehát ez nyilván a hamunak a struktúrájából is arra következtetek, hogy nem a legjobban van sodorva ez a szivar. De én azt mondom, hogy nehéz kérdés, Dani, mert ugye ezt még én nem osztályoztam még így sodrás alapján a szivarokat, de mondjuk az én standardjaimhoz képest, ez mondjuk ez egy, figyelj, én egy 7-esre mondanám, egy 7-est. Nekem kap egy pluszpontot alapból, mert hogy kihozta magát, ezt mindenképpen értékelnem kell. Én azért szoktam meghagyni, hogy tudjam a legvégén értékelni. Én meg ugye korrigáltam, de ez több Igen. mindentől. Én is nem messze ülök a légkondicionáló berendezéstől, nagyon szépen fogalmaztam. De nekem a sodrás egy kicsit, én azt mondom, hogy puha, tehát nem mondom tömörnek a hamut, inkább azt mondanám, hogy a leesése az nem úgy történik, mint egy jól sodort szivarnál, hogy először látod, hogy megrokkan a hamu, hanem hirtelen elengedi magát, és ezért én a 7 helyett 8 pontot adnék rá. Ár? 6003? 6003 itthon, kint Amerikában per pillanat $9.30. Hát nézd, 6300. De nyilván az itthonit értékeljük. Nyilván ez egy Arturo Fuente szivar, tehát azért így nyilván itt a brandet is meg kell fizetned. Én abból kiindulva, hogy már kóstoltam nagyon-nagyon sok nikaragói, hondurászi, kevesebb dominikai szivart, én ezt a 6300 forintot, én ezt úgy gondolom, hogy ez egy árérték arány. 7-est adnék erre is, Dani. Én 7-est adnék erre. Én először 5-ös pontba gondolkodtam, 6300 egy robusztó ért. Én azért, Vagy lehet, hogy 6-os, de most már 7-et írtam le. én azért mondom, hogy egy kicsit drágának tartom. Én is. 7-es lehet, ez túl nagy vonalú. Nem ad Nem. annyi ízérzetet, tehát múltkor a Krisztóf, amit 3000, vagy mi az? Na és ugye ilyenkor... Én 1500 forintért vettem konkrétan meg az akkori Krisztófot, és az 4000 valahány száz forint itthon, vagy 5000. Vagy Andorkán Maduro például. De ha összehasonlítom mondjuk egy Krisztóffal, ami, hogy tudjunk így per pillanat is áthatni, vagy hogy nézzük meg, hogy 6000 forintért milyen szivarokat lehet venni, és mondjuk lehet, hogy most így a Gáborra kinézek egy Hoya Numero Uno, az körülbelül ilyen 7900 vagy 7600 környéken, valami ilyesmi környékén van, tehát az egy drágább szivar, de a 6000 forintos kategóriába lehet olcsóbbakat is venni. Magyarországon most per pillanat október elején vagyunk, remélem, hogy ez 2 nap múlva ez a műsor, vagy 3 nap múlva ez kikerül, és már meg tudjátok nézni, úgyhogy aktuális. De ezt én inkább egy ilyen 6-osra értékelném. Most már nem változtatom meg a véleményet, egyébként igen, tehát ez nem 7-es, inkább 6-os, de én most maradok a 7-esnél. Minőség. Magyarul visszatérve én egy kicsit többet várnék a 6300 forinton. Én is, tehát azért mondom, hogy nyilván inkább 6-os, mint 7-es, de most már nem változtatom meg, nem írom át a 7-es. Minőség, az is, tehát, és érdekes, hogy ezekre épül, tehát ugye az jól van összerakva igazából a pontok. És körülbelül 2 év alatt szültem meg, hogy addig finomítottam. Minőség, hát figyelj, hogyha mondjuk a minőség alatt azt értjük, hogy mondjuk maga a szivar hogyan van megkonstruálva, tehát maga az, hogy mennyire van, mondjuk, hogy túl van töltve, vagy alul van töltve a szivar. Tehát külső és belső jegyek. Külső és belső jegyek, hát nézd, figyelj, most akkor így a... 6002. Azért mondom, én azért hoztam. 6002, az egy Numero Uno, az más, az egy fantasztikus szivar, az egy tényleg egyik kedvencem. Nekem azért nem a Numero Uno, de Numero Uno. Na, az egy kiváló szivar. Minőségre azt mondom, hogy, és kérlek, ne kövessetek meg, akkor most már így a 7-es után akkor erre azt mondom, hogy én minőségre, és most megnézem a borítólevelet, nyilván ez a Sangron borítólevének is köszönhető, meg most, hogyha megnézem, akkor kicsit már nagyon nekem felpúlt a szivar azért, ami nem jellemző, ugye a szivarok zömére, meg itt van benne, most már érzem, itt van benne egy pici kis süken, akkor erre egy 6-ost adnék rá. Én a minőségre azért adok 6-ost, tehát hogy a külső és a belső jegyeket nézzük, ide bevágom nektek a dobozt, ami szerintem egy kicsit puritán, ahhoz képest, amit az Arturo Fuente szokott alkotni magának. A gyűrű az nagyon szép, én Csoda szép a gyűrű, igen. Én el tudnék képzelni még egy lábgyűrűt is, azért mert a
dobozba, ugyebár amikor berakják a szivarokat, ezek nem boxpressdek, de mégis nagyon szorosan vannak egymás mellett a szivarok, és valaki boxpressnek mondja, de nem négyszög alakú a szivar. Ez nem az, ez nem az. Nem négyszög alakú, viszont olyan nehezen fér bele a szivar, hogy olyan szinten vannak egymáshoz tolva, hogy néha nem tudod kivenni anélkül, hogy sérüljön. Nekem ezek a szivarok, amikor megvásároltam, akkor én egy dobozzal vettem és mellett. De nem volt box press, tehát ugye nem az, volt hogy kirúgta magát a szivar azért. Viszont egyes szivarokat, amikor kivettem, akkor össze volt érve annyira az alja, hogy megsérült a másik. Ezért a külső jegy nekem egy kicsit sántít. A belső jegyek a minőségre én egy nagyobb változást tudtam volna elgondolni, mert ha azt nézzük belső minőségre, az ízeknek a változására, hogy igazából a közepén jött be talán egy kicsit édesebb rész, de nekem már az elején azt megkaptam, viszont a fahéj érkezése az a középen volt, és most a fejrésznél nagyon sok, annyira erős lett a szivar nekem, hogy a jegyeket azokat most már szinte elnyomja, és maradt ez a cédrusos bőr íz, amit egyedül érzek benne. Igen, egy kicsit ilyen szárazabb a szivar, tehát abszolút. Szerintem pár centi múlva te is bele fogsz érni. Nem, Dani, ugyanezt gondolom, tehát most már kicsit is kiszáradott a számat, és igen, ez az erősség az igazából az dominál, tehát ugye háttérbe szorultak a klasszikus jegyek. Vagy igen, azért tegyük hozzá mindenképpen, hogy ahogy mind a ketten megállapítottuk, ez nem egy mai szivar, ez egy 5-6 éves, minimum egy 5-6 éves, hanem ennek több ellenére, éves meg szivar. ugye nagyon lassan szívjuk, tehát azt sem mondhatnám, hogy túlságosan felhevítettük a dohányleveleket. Szóval a minőség neked egy 6-os. Nekem egy 6-os a minőség, igen. Nekem is, én most megyek veled. Élmény, hát... ahogy látod, azért vannak áthajlások. Vannak áthajlások, nem, abszolút. Direkt úgy raktam a sorrendet, hogy amikor már a legegyszerűbbeket, a méret, csodrás és az árt, azt könnyen meg tudod határozni, és azokból áthajlók a minőség, majd jön az élmény. Nem, abszolút. Hát figyelj, az élmény, Dani, az így az elején, az első, azt mondom, hogy az első... Szabad ne feled, felejts el mindent, amit tanultál most az Arturo Fuentéről, és úgy kell minőséget alkotnod. Tehát a családtörténet, tehát olyan, mint hogyha ez egy vakkóstolás, és azt mondanám, hogy nem tudom, hogy Fuente, nem tudom, mennyibe kerül. Hát figyelj, ez most egy jó kérdés, de így igazából így kezdem így egyre alacsonyabbra húzni a négyzet. Ez ízélményre? Aha. Hát figyelj, nem tudom, hogy nagyon elrugaszkodik a valóságtól, amikor azt mondom, hogy én arra most egy ilyen simán hát figyelj, de az a baj, nem tudom mennyire a te értékrended szerint, vagy nem, ez a te értékrended. Nekem egy teljesen más pontokat fogunk adni. Hát figyelj, ez 5,5. Lehet ilyet mondani, 5,5? Hát 5 vagy 6. Legyél szigorúbb, azt úgyis 5. Én 6-ot adtam rá, úgyhogy ezt meg is indokoltuk mindannyian. Jön a játékosság. A játékosság nyilván arra gondolsz, hogy mennyire izgalmas, mennyire ízváltozás. Hát érdekes, az első egyharmadban ott azért történtek érdekes dolgok. Ugye az elején talán kicsit ilyen édesebb volt, aztán ugye jött de ez a citrusosság, ez körülbelül ugye a második harmad után eltűnt. Most már csak az erő dominál. Játékosság? Hát nézd, figyelj, itt azért annyira nem vagyok így nagyon elkeseredve, tehát itt azért mondjuk azt mondom, hogy egy 6-ostal tudnék adni. Én 4-est adtam rá. Nem annyira puritán, mint a Krisztóf. Az eleje izgalmas volt. Az eleje közepe izgalmas, de a közepétől, ahogy elkezdtünk a fej részébe érni, a lábrész az tökéletes volt szerintem, az már egy 3 pont. Jön a középső rész, 4, 5, én javítom 5-ösre, én megkövezem magamat és egy 5-ösre javítom ezt a játékosságot. Erősség, hát erősségre most ezt nem sokat gondolkozom, én szerintem ez én egy simán 8-as beírok erre. Tehát nem ez a legerősebb szivar, amit kóstoltam. Nem itt a te érzékelésed. Azt mondom, hogy nem a legerősebb, amit kóstoltam, tehát az nyilván 10-estől távol, de azt mondom, hogy így egy 8-as szerintem ez egy korrekt értékelés. Az én, nem tudom, tapasztalatomat latba vetve, ez nekem az erősség nagyjából majdnem az, amit én szeretek. Ez a gyengébb szivar, de mégis a végén beerősödő szivar. Tehát én megkockáztatok egy ilyen 9-10-est. Eddig kicsit lehúztam, úgyhogy a pontokat szeretném följebb vinni, úgyhogy 10/10 az erősség nálam. Igen? 10/10? Hát 9, de most a többieknél
volt, aminél lejjebb pontoztam, úgyhogy azért. Igen, tehát én ugye ez a 8-as, ez abból adódik, hogy abból áll össze, hogy az eleje az nem volt annyira erős, de mondjuk az utolsó round ez meg nagyon-nagyon erős, tehát ez már így, ezzel már meggyűlik a bajom. Jó, ízérzet. Várja, ízérzet, írjuk be egyszerre. Na, de itt mire gondolunk? Tehát ízérzet? Ízérzet, lesnem kell. Én írtam a pontozást, de jó, hogy élesek. Ízérzet. Ez némi áthajlás az élmény között, de itt szigorúan azt értik, hogy mennyi íz jelenik meg a szivar elszívása közben. Hat. 7. Igen, nem volt annyira, tehát ugye nekem ez a cédrus, citrusosság, enyhe sósság azért így megjelent így a szivar elején. Nem éreztem benne annyi ízt, mint mondjuk egy olyan szivar, ami 7 pontot adnék. 6-os. Égés. Mondhatod, mert én már beírtam. Égés. Újra kell gyújtanom, de nyilván ez annak is köszönhető, hogy most már egész szívük másfél órája, tehát nekem újra kell gyújtanom a szivart kétszer. 1 óra 28 perc, 1 óra 20 20, másodperc. az egy elég hosszú etap, igen. Égésre, hát figyelj Dani, jól ég a szivar egyébként, nincs, tehát nem ég félre, nincsen, tehát azt mondom, hogy nyilván ez a konstrukció miatt, tehát a szivarsodrás minősége miatt is egyértelmű, tehát jól sodort szivar, én erre Hát azért... ez nagyjából a sodrásnak az áthajlása. Ez abszolút, én erre egy 7-est adok. Én 8-ast írtam be. Füst. Kellően bő. Ó, fúj, én nem mondunk ebbe a Bocsáss, műsorba. meg kiráz a hideg, igen, ez nem lehet itt. Többet nem engedem el magam ennyire. Füst. Itt a füst súlyára gondolunk, vagy magára az, hogy mennyire... Átláthatóság, már meg láthatóság. Pontosabban úgy fogalmaztam, az égésnél égette a szivar végig, elaludt-e közben, ha elaludt, akkor a szél vagy a hideg idő miatt, mert akkor nem számít hibának, hiszen a körülmények csak másodlagos tényezők, vagy esetleg erős szélben is égett végig elalvás nélkül, mert akkor pedig pluszpont jár érte. Itt ebben az esetben nem volt erős szél. Füstre, Dani, 7-est adok. Én, mivel kétszer letört úgy a szivart, mert áthajlásnak kell a sodrásnak lenni, én a sodrásba fölül pontoztam, itt most nekem alul kell pontoznom. 6-os, tökéletes. És akkor jön a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, megvan a 10. Akkor ennyi. Akkor adjuk össze. Itt a számológép mondja. Nem kell, nekem fejbe megy. 3, meg Köszönjük, 2, rendező úr. 3, meg 2 az 5, meg 4 az 9, meg 4. Kíváncsi leszek egyébként, tehát ilyen 80 körül lesz kb. Tehát Annyi nem ugye. lesz. 3, 5, Ja, annyi nem lesz, semmi 75 9, kb. 13, 17, Nagyságrendileg. 22, 25, 27, 31, az 69 per 100 az én esetemben. 100 per 69. Kabika, én mondom neked, jó? Te esetedben 9, 7, 9, 7, 7, 6, 7, 6, 5, 6, 8, jaj, bocsánat. na akkor még egyszer 9, 9, 7, 7, 7, 9, 7, 7, 6, 7, 7, 6, igen. 5, mi az alsó? Mi az 6, alsó? 8, 8, 32, 68 pontot. 6, 7, 7. 7, 7, 68 pont. És neked mennyi volt, Dani? 69. Na, hát A legszebb szám a világon a 69. Hallottad, hogy mikor számoltam? Gabi előtt kiszámoltam. Én is tudtam volna számolni, csak gondoltam a srácokat is kicsit így srácoknak is izgalmassá teszem a forgatást. 68, hát figyelj Dani, ezt szerintem most azt mondom, hogy nem csináltam ilyet, de én azt kvázi reálisnak hogyha tartom. húzol egyet még, tehát egyet lapozol, elhúzod oldalra, akkor ott van az, hogy 100 per, ott van a fölül, oda beírhatod a 68-at, és a letette, illetve van Az idő, hogy 1 óra 20. hogy mennyinél tesszük le a szivart, és hogy mert a maradékot azt meg kell satszolni, hogy 2-3 centi, vagy mennyinél tesszük le, aminél már bántó a szivar. Mert 1 óra 30 perc? Nem, még nem tettük le. Jó, hogy még nem tettük le, Még ja, nem tettük oké. le. Na meg ugye kérdezted, hogy Nagyon- mennyire szívnám-e igazából Igen. körömig? Nem. Én kb. Nekem itt véget is ér
Tehát nagyon erős, már nem szórakoztat a szivar, tehát ugye. Ja. Akkor nálad ez egy ilyen 5 centi, és hogyha le is rakod, Hát akkor, igen, ez egy 4,5 cent, ez egy 2,5 akkor te beírhatod az 1 óra 32 perc 13 másodpercet. 1,32, 13, és azt mondom körülbelül egy 4,5 centi, annyi lehetett kb. Én még nem akarnám annyira letenni, bár nem sok van benne, szerintem 2-3 szívás. De Kicsit kimerültem egyébként, tehát ugye a vége az annyira erős, Dani, hogy... a vége az rettentő erős, az így van. Ami nagyon fontos, szerintem ebbe a szivornál még mindig meg kell említeni azt, hogy kinek ajánljuk. Mert Ez egy fontos nagyon kérdés, fontos. hát nem kezdőknek, nem egy kezdők szivarja. Azt mondom, hogy középhaladóknak és... Miért nem ajánlod a kezdőknek? Hát azért nem ajánlom kezdőnek, Dani, mert annak egy dominikai szivar, tehát én szerintem ezzel a szivarral, most ha abból indulunk, hogy egy kezdő körülbelül azt mondom, maximum a feléig szívja egy szivar, tehát nem hiszem, hogy akár egy gyűrűig vagy tovább mennének. Én nem gondolom, hogy Láttam ez... olyan kezdőt, aki engem Láttam olyan kezdőt, aki a Nő. Pártagász D4-re azt mondta, hogy ez egy nagyon-nagyon enyhe szivar. Találkoztam ilyennel. Láttam olyan kezdőt, hogy a harmadik szivarozására 3 szivart szívott, és az utolsó az egy Liga Privada volt, egy dupla tóró abszolút, méretű. én is találkoztam ilyenekkel, de És nem ez a harmadik szivarja volt aznap este. Úgy kapta meg a szivart, hogy ez egy desszert szivar, egy ekkora Liga Privadát. Dupla tóró, azt hiszem T69 vagy mi az vagy T52-ből a legnagyobbat. Elszívta a harmadikat. Szerintem valami Noellának hívják, vagy nem tudom. Igen? Igen, és a három... Ismerek egy Noellát. Én is. 2 közös barátunk volt, aki azt mondta, hogy desszert szivar, ez a Lovász Balázs és a Aranyegyetlen Zsoltunk, aki meg akarta viccelni Noellát, és én úgy voltam vele, hogy oké tesó, de mind a ketten külön autóval jöttünk, ezt hogyan fogom hazavinni, mert hogy a vállamon hazaviszem a csajt, az még oké. De mondom, az autót azt nem tudom már, úgyhogy ez egy vicces történet, és amikor elszívta a szivart, így lerakta, ja, közben a Zsolt is, meg a Balázs is így nézte végig őket, mondtam, hogy ti viszitek haza az egyik autót, hát de ők már ittak, meg nem tudom mi. Lerakta a szivart, Nem probléma. lerakta a szivart, felkelt, hirtelen, felállt, és így elkezdett valamit csinálni, beszélgetett, meg így, és így néztük végig, hogy most mikor esik össze, és így mondjuk, hogy nem ütött meg a szivart? Nem, ez egy nagyon finom szivar volt. Noella ezt mondta? Ez egy nagyon finom szivar volt, ezzel tudtuk le a történetet, úgyhogy érdekes, látod? szerintem az a 3 szivar, amit aznap este szívott, mert mindegyik egy ilyen közepes vagy erős szivar volt, már az első 2-t azt nem tudom, de ő biztos elmondaná. Mindenre emlékszik, minden szivarra, tehát ez a legdurvább, hogy én nem emlékszem a szivarokra, amiket szívok. Ja, ő neki ügyes, szerintem így jó, bejön a Noellának a szivar, meg szerintem így abszolút így tudja Úgyhogy nagyon érdekes volt, felállta a ügyésével, értékelni a T52 atom szétbaszó szivar, desszert szivar után, és így simán vette a történetet, úgyhogy azért mondom, hogy vannak olyan kezdők, akik hardcore, bár több olyan láttam, aki az első szivarjánál dobott egy csillagvizsgálót. Hogyne. Hát igen, tehát ezért nem ajánlanám mondjuk bár a nikotin annyira nem nikotinos a szivar, azt azért így éreztük volna, viszont ezt nem ajánlanám, Dani, kezdőknek semmiképp. Tehát azt mondom, hogy kezdőknek, vagy középhaladóknak, vagy professzionális szivarozóknak természetesen igen, de nem ez lenne az a szivar, amit ajánlanék egy Nekem elaludt a szivar, és itt már nem gyújtom újra, nekem kb. 2,5 centi, max. 3 centi maradt. A vége az 1 óra 35-47 másodperc, és a maradék kb. Legyen 2,5 centi körülbelül. Tehát igen, nem ez a tipikus kezdők szivarja, vagy egy olyan szivar, amit még mi is kedvelünk, de ugyanakkor egy kezdőnek is ajánlanék bátor szívvel, vagy bátran. Ugye, ez egy érdekes kis szivarozás volt, Danikám, azt kell, hogy mondjam. Mondom, visszatérve megint a pontokra, tehát szerintem ez egy teljesen korrekt így. Szerintem, mondjuk, ha Gabi megkóstolta volna a szivart, ő is azért szerintem így a nagyon-nagyon tapasztalt szivarozók táborát képviseli. Nem hiszem, hogy ő is máshogy értékelte volna. Nem tudom, Gabi, hogy kóstoltad ezt már, így kitekintek így
perifériára. Valószínűleg igen. Igen. Én Nem, azt- nem egy, ja, és hogy ugye elszívnám még egyszer a Így szivar, van. nem hiszem. Tehát most nyilván, hogyha találnék elmennék mondjuk egy szivarból, ez konkrétan szivar kapható, nem hiszem, hogy ezt a Fuentét választanám, Ha megengeded, akkor én... de szubjektív vélemény, tehát Én is azt mondanám, hogy lehet valaki csak ezt kedveli. Így van. Én, ha megengeded, én nem tudom azt mondani, hogy jó vagy rossz szivar. Én a pontozásom alapján Nem 69 rossz per szivar, 100-at nem rossz mondanám. szivar, ez nem rossz szivar. Egyszer biztos, hogy meg kell kóstolni, és ne felejtjétek, hogyha egyszer kóstoljátok, akkor minimum 3-szor kell, Így hogy van. kóstoljátok. Na hát ugye Tehát nekem ez első, te már Minden- kóstoltad 3-szor korábban, vagy 4-szer. ahogy az adás elején mondtam, szerintem Három. három volt az előtt. Én szerettem otthon is rágyújtani erre a szivarra, de hogyha őszinte legyek, akkor körülbelül tényleg a fejnek a beérkezéséig szívnám el én is tökéletesen. Meg ugye ne feledsz Dani, hogy én szerintem azért ez a tipikusan az a szivar, amit egy ilyen nagyon-nagyon kiadós, egy ilyen nagyon nehéz vacsora után mondjuk el tudnék képzelni tényleg. Tehát ugye azért most így kora délután van, nem ettem mondjuk, nem tudom, egy rare steaket, mondjuk valami jó kis Én az sűrű előtt szósszal, te mondjuk ettél valamit, én is ettem, de nem egy nem nehéz étel. Arra szerintem, hogyha mondjuk egy jó kiadós vacsora után mondjuk elszélni, akkor valószínűleg más... Mit mondasz erősségre most így? Mert az elején említettük azt, hogy 10 per 8-as, 8-as, vagy 5 jó, per nem, 5 én per ennél szívtam csibészebb szivarokat egyébként. Én ilyen 10 per 7-est mondanék összességében a szivarra, nem mondanám Nekem ez egy 8-asra. 8-as. Én- Nyilván ti sokkal jobban, tehát ti azért, tehát én ugye mivel kubai szivarokat, még mindig túlnyomorészt Én is. kubai szivarokat kóstoltam, vagy szívtam, élveztem. Ahhozokhoz képest nyilván ez egy jóval erősebb szivar, de én azt mondom, hogy körülbelül én ezt egy 8-asra Én értékelem. azért értékelem Szerintem ez egy korrekt. 7-esre, mert én egy 5-össel kezdtem a láb résznél, 6-os kötőjel 6 és felest mondtam volna a testre, Aha, és a és vége a az meg legvége az 8, egy tehát akkor 9-es inkább, aha, vagy 9, a legvégén akkor- egy 9-es, és akkor, hogyha most összeadom 5 meg 6 az 11, meg 9 az 20, osztva 3-mal, az hogy van, majdnem 7-es, de a vége az annyira erős volt, hogy az feljebb tolja nekem. Feljebb 20. Azért mondanám én egy 8-asra alapjába véve a szivart, úgyhogy így igazából nagyjából szerintem így meg is vagyunk. Szóval ne feledjétek, ez a szivar az Arturo Fuente Rosado Sangro R52 volt, Magnum R52 volt, nem összetévesztendő a nem Rosado Sangro szivarral, természetesen. Magyar forgalomban megkaphatjátok, és én talán azzal is zárnám a műsort, hogy nagyon szépen köszönöm azt, hogy itt Én voltál. köszönöm Dani a felkérést, nagyon élveztem, azt kell, hogy mondjam. Úgyhogy továbbra is haladunk, ne felejtjétek, hogy a Szivar történelem második részével még mindenképpen adósok vagytok, illetve a magyar Szivar történelmet is meg fogjátok tőlem hallgatni. Remélem azt, hogy most már Gerivel együtt csináljuk, Én nagyon szívesen, ez így nagyon illetve jó kis, első... lesz blind test, Azt nagyon várom, azt nagyon várom. illetve szeretném úgy csinálni a műsort, hogy majd többen lesznek a nézők is, és ők is adnak majd egy pontot erre, értékelik így közösen. Lesz egy nézők összetett értékelése, lesz neked, meg nekem. Jó, úgyhogy így nyilván mindenképpen szeretném, hogy lássátok azt, hogy minél több helyről. közelebb kerül majd a valós, nem Így tudom, van, és szeretném azt, hogy jó pár kezdőszivarost is Értékes. meginvitálni a műsorba, illetve a következő részekben szeretnék egy olyan részt is, amikor rólad beszélünk, mint szivarszakértőről, a történetekről, mert szerintem az is egy érdekes dolog. Hogyha kíváncsiak vagytok még egy szivarszakértőre, akkor ő Szabó Attila, 5. rész az első évadból. A szivaretikettet próbáltuk így átbeszélni az egészben, ővele is volt egy ilyen beszélgetésünk, úgyhogy mindenképpen igen, még őt is szeretném visszahívni a műsorba. És londoni kolléga. És így van. És tényleg én nagyon szépen köszönöm azt, hogy eljöttél, köszönöm szépen azt, hogy megnéztétek. Írjátok már nekem meg, légy szíves a videók alá azt, hogy mennyire tetszett a videó, illetve hogyha tudjátok, akkor lájkoljátok. Természetesen, hogy szoktam volt mondani, hogyha tetszett a műsor, akkor osszátok meg a barátaitokkal, hogyha pedig nem tetszett, akkor pedig az ellenségeitekkel, hogy ők is szenvedjenek. És az utolsó mondat, ami mindig is szokott lenni, csak füst és más semmi. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Köszönöm szépen neked is, Geri. Nagyon szépen köszönöm, Dani. Sziasztok. Köszönjük szépen, sziasztok!